Hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, jó estét mindenkinek. Szia Sherry, szia Tamás, szia Bad Boys, szevasztok. Hello, hello. Na, hát akkor újra stream van, csütörtök, és a mai napon Farming Simulator lesz, de nem a előzőt fogom folytatni, hanem egy kicsit az új rét mapon fogok játszani, egy picit tesztelem a mapot, mert ugye első látásra videó született belőle, de igazándiból a mapon nem játszottam, csak annyi történt, hogy ugye megnézegettem a helyeket, meg hogy mi merre található, nagyjából hogy néznek ki a modellek, meg hát mint egy első látásra videóban szokták, de igazándiból tesztelés ugye nem történt, úgyhogy arra gondoltam, hogy egy kicsit most játszok rajta, és akkor megnézem, hogy hogy működnek a dolgok, úgyhogy váltunk is akkor szépen a farmingra, és hát akkor ugye gondolom a legtöbb kedves néző már megnézte az első látásra videót, mert gyakorlatilag ugye a ModHub-ra érkezik majd egy magyar map, még a Farming 22 és Pazor készíti. Elvileg már félúton jár a dolog, tehát nagyjából félúton van az engedélyezés, vagy az, hogy megjelenjen. De aki esetleg nem látta a videót, az most akkor itt egy picit megnézheti a dolgokat. Ugye van itt egy ilyen szép kis kezdő házikónk, és akkor itt hátul egyébként van egy nagyon jó, itt ezt múltkor nehezen sikerült kinyitni, de most már jó sikerült. Itt hátul van egy kis saját földünk, ami meg is van vásárolva egyébként, úgyhogy lehet, hogy akár itt kezdünk majd el gazdálkodni. És nem is tudom, hogy itt hát kell hozzá mész először is, meg szántást igényel, tehát föl kell szántani. Úgyhogy ezzel fogunk akkor kezdeni. Nem is akarok, mert igazándiból ugye 100 000 euróval kezdünk, és van jó nagy föld, amit ott van az 1-es, ott van a 6-os vagy 7-es, most attól függ, hogy nézzük, ugye. Ez egyébként itt csomószor más a vásárlásnál, meg más a földszáma, de ne legyen ebből probléma, és a 6-os meg például be van érve, és be lehetne takarítani búza. Úgyhogy meglátjuk, viszont ugye itt a Retro TS-ről van szó, hogy ami nem lett kiadva a 2.0. Most egy kicsit azokból a gépekből fogok válogatni, meglátjuk, hogy mi merre hány méter. Egyébként tök jó járunk így a kezdő felszereléssel, mert jó pénzért el lehet mindent adni, és a 100 000 euró helyett már is van 1,5 milliónk, úgyhogy szia Leander, hello, hello, üdvözöllek, mi a helyzet? Jó estét neked is. Na, tehát 1.673.000 euróval kezdünk, és még nem is adtuk el a földeket, mert igazándiból az 1-est is el lehet adni a TS mellett, meg a 6-ost is, bár a 6-ost le fogjuk aratni. Sőt, azon gondolkozom, hogy ne azzal kezdjünk, hogy a 6-ost learatjuk, mert itt egyébként ez tök jól néz ki, és egy megint új map. Hát igazándiból ez most csak egy ilyen tesztkör. Tehát meg akarom, ja ez zab, ez nem is búza. Ja ez zab, ez nem is az a föld, miért nem szóltok, hogy rossz földet nézek? Az persze, hogy zab, az zab. Szóval itt egy... Hát ez azért Retro TS, mert ugye nekem volt egy modpackom, a Retro TS modpack, az fönn van még a modos oldalakon, én szerintem is le lehet tölteni, és egyébként elég sokan le is töltötték, több ezren, ami a letöltési számokból látható. És igazándiból készült egy V2.0 hozzá, egy 2-es verzió, de nem került kiadásra, mert nem tudtam befejezni, mert nem tudom akkor már, hogy pontosan mi történt. De ez a V2.0 ez nem lett kiadva soha. Egyébként akkor, amikor rakosgattam össze, tehát ilyen hasonló volt, mint a V1, de azt hiszem talán egy picivel több gép lett belerakva. Most ebben például benne hagytam a Simpsont is. Hát nézd, igazándiból, hogyha tudok szerezni, tehát össze tudom szedni a gépeket, akkor igen. Sőt, elég sok mindent tervezek majd FS25-be, de meglátjuk majd, nem akarok spoilerezni. Majd kiderül. Mert itt is van MTZ 50-től 80-tól kezdve a régi MTZ, ezek az MTZ-k, tehát itt Zetorok is vannak. Hoppá, ez egy miszklik volt. Zetorok is vannak benne,
Nem is tudom, hogy közepeseknek mit raktam be, ha beraktam. Van Fiat Agri, és jó árasítva van minden, tehát ilyen kis farmhoz van igazítva az ár. Nagy traktorból nem tudom, hogy van-e bent. Igen, van a Kirovec, meg a Rábos Steiger. De egyébként azóta tudok neked dátumot mondani, bár nem tudom, hogy ez mennyire lesz valós, mindjárt megnézem pontosan. A módosítás dátum az 2022. 4. hó. Tehát valami ilyesmi. Tehát ez nagyon régi dolog már. Ott a módmenü. Nézzük a módmenübe. Várj, az hol is van? Itt van. Ja, jó, itt is megnézhetjük. Tehát most például ugye benn van ez a pici pót. Egyébként ezt, vagy ehelyett én már most tudnék újat, mert a mostaniban meg még szebbek vannak. Szevasz Ádi, hello. Van ilyen picike kis eke, szerintem lehet, hogy már ehelyett is találnánk jobbat. Bálavilla, nagyon jó kis hordós súlyok, ugye MTZ-k. Ide ez a vetőgép van berakva, de amit most használok vetőgép, az is jó egyébként. Tehát igazából egy jó 2-3 gigás retro modpackot össze lehetne rakni, amiben rengeteg gép van, ebben még ez is benne van, ha jól emlékszem, ekeként. Sőt, egy ilyen vetőgép is van benne. Class Dominator, a Class Jaguar benne van. Van bálázó Class, Szöcske benne van. Ebben benne van egyébként 3-féle betakarító gép Force. Itt van a 512, aki akar az 512-vel, az 514, és benne van az 516 is, úgyhogy burgonyaszedő, meg cukorrépaszedő, ez sodró, meg forgató. A HV80-as pakk is benne van egy ilyen eke is, benne van ez a vetőgép, kaszálógép, a Merló benne van, IFA, hát ilyenek igazándiból. Ilyen kicsik, van benne egy ilyen TC59-es, ez már egy picivel nagyobb egyébként, ez 7,5 méteres, de az is retrónak számít. Ez a fajta PPTS, vagy 2 PTS, ugye attól függően, hogy forgózsámolyos vagy nem forgózsámolyos pótkocsi. Erre nem találtam nagyon retrót, úgyhogy ez a pici Pöttinger rendsodró van benne, de azóta már lehet belerakni másikat. Itt valamit nagyon sokan szeretnek, ez a fajta ilyen rozsdás pótkocsi, ezt rengetegen kérdezték, hogy atya úristen, ez honnan van, ezt adjam meg a linket, mert nekik azonnal kell, mert ez egy ilyen jó rozsdás pótkocsi, és le akarják tölteni. Úgyhogy például ez nagyon menő volt, ezt rengetegen kérték, hogy osszam meg velük. Ennek van egy ilyen másik verziója is, ez is ilyen rozsdás, de ez ilyen öreg rozsdás, és akkor van ilyen, amikor értelmes módon néz ki. Az is népszerű volt. Sok minden van benne. Valami modhubos, valami nem. Ez nem is tudom, ez valamilyen permetező. 6 méter, ez igen, ez egy pici permetező. A Simpson, hát a VUK, amit én nagyon szeretek, úgyhogy na, ezek vannak itt a Zetor is, de azóta mondom, van egy csomó más, amit szívesen használnék, de akkor először kezdjünk el aratni, aztán meglátjuk. Én ugye most a Class, azt már nagyon sokszor használtuk. Én azon gondolkoztam, hogy vagy az 514, vagy az 512-t kéne használni. Az 516 is volt már használva. Azt nem tudom, hogy melyik legyen. Legyen az 512, a picit régebbi? Igen. Egy old sitykával, vagy fülkével. Jó. Az old, ez nem kell, de ez jól néz ki rajta. Csatoló hosszú legyen, a színe 514 legyen. De most miért? Az 512 miért nem jó? Legyen az 514. Azt a betyár mindenit. Ez 2-vel nagyobb, mint 512-es. Jól van, akkor legyen ez. Na.
Old, MDV2 New. Legyen az Old. 3600, 4500, azért legyen kapacitása, jó? Kék az jó. Ennyi, meg van mondva, hogy mi legyen, hogy legyen. Na, akkor veszünk egy ilyet. És akkor ehhez meg kell venni ez a 514-es, ehhez kell egy vágóasztal. Nem tudom, 514-es, ez mekkora vágóasztalok vannak. 512, 516, 514, itt van. Hát igazából kettő van, hogy van a 4,2 méteres, ez a sima alap, meg van ez, és én szerintem most ezt fogjuk megvenni, jó? Ezt a 5,7 méterest. 512-esnek fügy is a magtartája? Nem baj, jó az. Viszont ehhez kell akkor egy, amivel el tudjuk vinni ugye vontatott. Na itt viszont 512, 514 ez, és ebből a hosszabb kell. Igen. És akkor ez is legyen kék. Köszönjük szépen. Na, megvan hozzá mindenünk, amit akartunk. És akkor kérdés, hogy hogy fogunk itt kiférni. Kék a lényeg? Miért kék a lényeg? Miért kék a jó egyébként? Egyébként ezeknek a Forstitteknek jók a színei, tehát ez a zöldes, sötétebb, barnás, ez a kék, tehát ezek tök jók egyébként, én szeretem őket, úgyhogy jól néznek ki. Na, felpattintjuk a vágóasztalt, és akkor megyünk a földünkre dolgozni. Ugye a 6-osra kell menni, és kimegyünk jobbra, végig a főúton, és akkor úgy, jó. Bent hagytam egyelőre a forgalmat, mert szerintem talán meg tudjuk oldani, legalább megnézzük, hogy mennyire sötétek a autósok. Aztán, hogyha kijön a map, akkor szerintem fogunk csinálni egy közösségit, vagy akár kettőt is, majd meglátjuk, nem tudom, hogy mikor fog kijönni, de gondolom sokan szeretnének játszani rajta. Aztán majd megpróbálom addigra gatyába rázni ezt a modpackot, ezt a V2-t véglegesíteni, nagyjából lehet, hogy fel is rakom, de nem ígérek semmit, mert tényleg nem tudom, és hát ha bárki is nézi majd vissza a VOD-ot, akkor ezek a modoknak a nagy része nincsen konzolra, meg Xboxra, meg Playstation-re, ezek PC-sek, mert a legtöbb az nem modhubos, úgyhogy ezek sajnos nem olyanok, amik konzolon is játszhatók, nem nagyon vannak. Bár egy-kettő megtalálható, de a teljes modpack az biztos, hogy nem, úgyhogy az felejtős. Azt nézem, jó ferdé jön mögötte. Hát kicsit ferdén van a vágóasztal, de nem baj. Van az úgy. Lényeg, hogy ne essen le. És ugye megérkeztünk akkor Újrétre. Újrétnek hívják ezt a pici falut, ahol dolgozgatunk, meg a TS van. Úgyhogy... Hát az már egy másik kérdés, és ne felejtsük el ugye, hogy mivel ez a map ez jön konzolra is, nem tudom, hogy mennyire megvalósítható az, hogy régebbi járgányokat be lehessen rakni a forgalomba, tehát ugye vannak megkötések, hogy na, azt megvárjuk, azt a száguldozótot, mert és ez arra megy egyenest, kikerül ezt az autót? Nem, pont elmegy mellette, jó. Olyan, jön egy másik őrült száguldozó. De egyébként most tessék, múltkor a ranch szimulátorban mennyire bénák voltak a sofőrök, azért itt a farmingon egy picivel jobbak, na. Nem sokkal, de egy picivel. De egyébként érdekes lenne, igen, nem is tudom, voltak olyan mapok, ahol traktorok mentek a térképen, meg régebbi járgányok, most már nem emlékszem pontosan, valami angol map is volt, azt hiszem, ahol a trakeszok mentek, és nem sima járgányok csak, úgyhogy... Egyébként pedig kijött a második része a Gas Station szimulátornak, fönn van YouTube-on, úgyhogy esetleg aki szereti azt a játékot, vagy hasonlókat, akkor az nyugodtan nézze meg ha tetszik, dobjon egy lájkot, vagy ha nem, akkor is nyugodtan belenézhet, lehet, hogy megtetszik neki.
A másik info pedig, hogy ezt de egyébként már mondtam, hogy augusztus 20-án nem lesz stream, mert családi program lesz, úgyhogy 20-án nem streamelek. Tűzijátékot is megnézzük, meg ilyesmi, úgyhogy 20-án nem lesz, majd, tehát jövő hét kedden nem lesz stream, majd jövő hét után csütörtökön, vagyis hát jövő héten csütörtökön akkor, na. De a 20-ai stream az elmarad. Na, kérem szépen, egyébként itt is vannak árkok a földek, vagy az utak mellett, és egyelőre még sokat nem játszottam, de tehát itt például ugye, hogy ha úgy van az árok, hogy nagyon sok van a földek mellett, akkor például itt ugye, jó, most meg lehet fordulni, mert elférünk, de nagyon sok mapnál úgy van, hogy közvetlen a föld mellett rengeteg árok van, és egyszerűen nem lehet normálisan közlekedni, és ez szerintem tökre nem jó. Úgyhogy itt remélhetőleg nem lesz olyan túl sok árok, tehát ugye ez az, amit egy ilyen első látásra videónál nem annyira tud az ember letesztelni, hogy most el fog férni, vagy nem fog elférni, de itt egyébként nincs is forgalom, én ahogy nézem, hál' Istennek. Na, hát nem olyan nagy ez a föld. Van rendezett szárszórásunk? Van. Nézzük. Akkor let's go. Kezdjük el az aratást, gyerekek. Aztán veszünk majd mindenféle jóságot hozzá. Leürítjük a kombányt, meg lebálázzuk majd a szalmát, meg megcsinálunk mindent, amit kell, úgyhogy először szépen körbeszegjük, hogy elférjünk majd. Egyébként tök jó, hogy a 4 Streetből szinte minden elérhető, ha jól emlékszem, tehát ugye a szöcskétől kezdve ezek a kombájnok, a 5.12, 5.14, 5.16, tehát megvan az összes, úgyhogy nagyon, nagyon frankó. És visszatérve az előző kérdés, hogy a 25-ben is lesz-e retro modpak, nagyon remélem. Megpróbálom majd én is nézegetni, hogy ha jönnek ki modok, akkor összeszedegessem őket, de majd viszont meg fogok kérni mindenki mást is, aki néz, és kedveli a retro gépeket, hogy aki talál majd jó modokat, tehát most értelemszerűen nem az kell, ami a modhubon fönn lesz, mert azt látni fogja mindenki, de ha eldugottan itt-ott, mert van egyébként rengeteg olyan eldugott modos oldal, ami nem kifejezetten modos oldal, csak így közszájon forog, hogy egy-két ember tud róla, és oda rengeteg jó modot föl szoktak rakni, mint például most ugye a rövid videókban próbáltam olyan gépeket összeszedni, mind a szántásosnál, mind a aratásosnál, hogy elég ritkaságoknak számítottak, és azokat nagyon nehéz megtalálni, szóval aki majd a 25-höz ilyet talál, ezt majd el fogom mondani többször is, az nyugodtan a Discordra oda bedobhatja a linket, van ott egy mod megosztó oldal, és akkor ott mindenki örülni fog neki, mert mindenki szereti ezeket a régebbi gépeket. Hát aki meg nem, az meg majd maximum nem tölti le, és annyi. De biztos vagyok benne, hogy jó pár hónapnak el kell telnie, hogy legyen elegendő mod a FS25-höz, mert az elején azért egy kicsit nehezebben szoktak beindulni a dolgok, úgyhogy nem azonnal megy, hogy gyorsan mindenki kidobál 5 csillió modot, meg ráadásul is az lesz, hogy a nagy részét megpróbálják majd a 22-ből áthozni, aztán majd meglátjuk, hogy ez hogy sikerül, hogy egyáltalán sikerül-e vagy sem. Na, hát fordulunk egyet. És igazándiból lassan majd ki is dobjuk a csövet, mert nem sokára tere lesz a járgány. Jó. És kellett volna kikapcsolni. Mert az a cső. Szerintem nem is fogok nagyon tovább menni, mert elég lesz ennyi. Most csak azt kell eldönteni, hogy milyen trakeszt meg pótkocsit vásároljunk a leürítéshez.
kis Combine. Na, nézzük, hogy miket. Hát ugye van külön itt a rengeteg MTZ-ben a MTZ modpackban, mert ez egy modpack, ugye. De ezen kívül ugye van itt 50-estől kezdve 80-as, 82-es. Van ez a régi, amit ugyancsak sokan szeretnek, ez a magyar rendszámos, ez eléggé kopott. Azt is sokan szeretik. Hát ezek meg azt hiszem, talán ebből van is fenn a modhubon, vagy nem vagyok benne biztos. Na mindegy, nézzük. Volvo? Nem veszünk Volvo, tehát ez Platinum Expansion-os MTZ kell nekünk. Ez a kettő közül ez a kicsit lekerekített órú nekem egyébként jobban tetszik, egy ilyen 50-es. Azt nézem, hogy fú, gyerekek, Hun 01, micsoda rendszám, hallod-e? Fekete kipufogó saját, krómrácsos kipufogó. Jó, legyen fekete, első húzó, első súly. Szerintem súly legyen rajta, keskeny sárvédő, széles sárvédő, az borzalmas. Van benne kicsi műszerfal, nagy műszerfal, legyen kicsi. Homlokrakodó az nem kell szerintem, mert nem fogjuk használni. Na, megjelenés színe fekete. Ja, csak annyi. Jó, hát az lehet. Felni szín. Van fehér. Szürke van. Nem, akkor marad a gyári. Jó. Szerintem nagyjából ennyi. Veszünk egy ilyet. 100. Lóerő. Nagyon jó. Most egyébként nem tudom, hogy jó, nincsen se figyelmeztetés, se error. Na, és akkor kell venni egy pótkocsit. Nem is tudom, áttöltő kocsit raktam. Tehát igen, az nincsen. Nézzünk egy pótkocsit. Hát ugye van a 2 PTS, a sima HV80, de azt már rengeteget használtuk. Legyen valamelyik ilyen putris? Legyen ez a nagyon rozsdás, nézzük meg ezt. Vagy esetleg ez a kék legyen. A Burlak RM7. Legyen ez. És ebből a nagyon rozsdás, vagy ez a... Mert ebből van ilyen... hát ilyen kék is, de... Szerintem ebből legyen rozsdás, jó? Mit szóltok hozzá? 8000 liter. Teljesen jó. Oké. Köszönjük szépen. Azt hiszem próbáltam úgy összeszedni, igen, ez sem, nincsen benne se error, se semmi. Van egy hangja, Jézusom, most darálja le a izét. Dugattyúkat. Meg a gyűrűket, meg mindent is. Na, mehetünk az MTZ-vel. Let's go. Kávédaráló, hát egyébként kb. Igen. Na, viszont ezzel itt fogunk menni a földúton, mert azt szeressük. A földutat. Kicsit dimbes dombos. Tudjátok, mi hiányzik innen? A shit. A shit az nekem innen hiányzik. Az rengeteg olyan mapon volt, hogy itt ugye el volt dobálva, meg fel voltak töltve a lukak, az egyébként tök jól néz ki. Lehetett volna egy kicsivel több shittet rakni ide, és akkor élethűbb lenne. Az tényleg úgy néz ki, az simán betömik vele a lukakat, úgyhogy... Na, egyébként pedig most nem tudom, hogy mondtam-e már a múltkor, de újra elkezdtem játszani a Faktórióval, és a múltkori streames mentést folytattam, és abból elkezdtem egy ilyen megabészes témát csinálni, és most jutott eszembe, hogy nem tudom, hogy igazán a múltkor sem sikerült végigvinni. És azon gondolkozom, hogy már nézegettem, hogy először is végig kéne vinni egyszer gyorsban, minél gyorsabban, meglátni azt, hogy körülbelül mennyi idő alatt sikerül, és utána ilyen picit bepróbálkozni a speedrunolással. Nézegettem, hogy van egy magyar rekord egyébként, hogy azt úgy megpróbálni megdönteni,
és akkor így a speedrun.com fölkerül a faktóriós listára. Nem tudom még egyébként, hogy belevágok-e, gondolkozok rajta. Kellene gyakorolni hozzá, meg kicsit játszogatni a játékkal. De nem tudom még egyelőre, nem döntöttem el. Ja, ez egy rendes falu, itt nincsen shit. Na, egy hete már faktóriózol? Hát egyébként most egyébként milyen jól néz ki ez az MTZ. Most valami 66 óra van abban a mentésben, és eléggé jól néz már ki a dolog. Magát a Megabase-t azt csak így elkezdtem, de nem tudom még, tehát igazándiból tetszik, de olyan óriási nagy gyakorlatom nincsen benne, és először nem is tudom, hogy mennyi idő lenne végigvinni, ugye rakétát kilőne, abban már természetesen lőttem ki rakétát, de múltkor az egy ilyen, nem is tudom, 6-8-10 részes végigjátszás lett volna, és igazándiból odáig nem jutottam el, hogy a rakétát kilőjem, tehát azért kéne már egyszer legalább végigvinni, hogy meglegyen, és akkor utána meg így megpróbálni speedrunban annyi idő alatt megcsinálom, annyi alatt csak lehet. Már leszettem ezt a programot, amivel az időt szokták mérni, tehát egyelőre, hogy komolyan gondolom, de aztán majd nem tudom, meglátjuk. Hogy lehet rákeresni ezekre a mapokra. Hát úgy rákeresni, mit tudom én, Small Map Hungary, vagy nem tudom, de igazándiból ugye neveket kell tudni, tehát úgy nem nagyon fogja kidobni, hogy na itt egy kis földes térkép, tehát utána kell nézni, keresgetni kell, igazándiból, vagy megnézed, mint nekem is ugye van, hogy a 5 legjobb magyar térkép, tehát ilyeneket tudsz igazándiból. Múltkor nem is tudom, valamelyik, ja még a Farming 25-ös híreknél volt egy komment, valami, nem tudom ki odaírta, hogy hát mi értelme ezeknek a videóknak, mert hát a híreket mi is el tudjuk olvasni, ha leírják. És így mondtam magamban, hogy hát ez így tök jó, akkor végül is tényleg tök fölöslegesen csinálja az ember, szedi össze a híreket, meg mondja el a véleményét arról, hogy mit lát, meg mi tetszik, meg mi nem tetszik, hogyha igazándiból tényleg mindenki el tudja magának olvasni a híreket. Tehát igazándiból map bemutatót sem kell tartani, meg összeszedni őket, mert minek? Hát ott van, majd megtalálod, nem? Szóval érdekes volt így visszaemlékezve arra a kommentre. Hát figyelj, egyébként túl sok magyar map nincsen. Tehát vannak ugye a legtöbb az FSH moddingos, ami olyan, hogy viszonylag normális, de azoknak is ugye már nagyon sok áthozott verziója van. És azért a átkonvertálásnál mindig egy kicsit elvész a dologból. Meg hát van nagyon sok olyan térkép, ami úgy össze van dobálva, de nem igazán olyan kidolgozott, mint mondjuk ez, tehát tényleg, hogy normálisan néz ki és modhub minőség. Úgyhogy talán modhubon most azt hiszem 2 darab van a Baranya map. Vagy csak az egy van, nem is tudom. Egyébként a izét például nem értem, a FSH modding például a mezőfalvát, meg a másikat a 19-ből, hogy miért nem hozták át, tehát nem lett volna olyan túl sok idő átkonvertálni 22-re, és akkor elérhető lett volna modhubon eredeti verziójában. Több magyar map is van modhubon? Hát én megmondom esetén csak a izére emlékszem. A Baranya mapra, a többi most így nem ugrik be. De aztán lehet, hogy van. Na, szóval visszatérve a faktórióra, ezen gondolkoztam most egy kis speedrunos faktóriót, hogy mennyi lenne az az idő, ami alatt végig lehetne vinni a játékot. Egyébként, ha jól emlékszem, akkor a magyar rekord az valami 4 óra, nem is tudom mennyi. Tehát most igazándiból, hogyha azután sikerül, akkor sincsen semmi, mert maximum annyi, hogy nem előztem meg a magyar kollégát.
Igen, van neki is, de azok annyira picik meg, tehát nem ilyen kategóriájúak, hogy tehát, tehát hogy mondjam, ezektől a mapoktól azért én úgy emlékszem, hogy elmarad. De most megmondom őszintén, hogy most így hirtelen nem is annyira ugrik be a dolog. Valamire emlékszem, de nem tudom pontosan. Igen, ilyen, de mindjárt megnézem. Mindjárt megnézem, mert azt hiszem a utóbbi időben volt az, hogy az kijött. Valahol ott kell lennie. De aztán lehet, hogy tévedek. Lehet, hogy régebben volt. Rákeresünk. Ja, három mapja van. Van a Lost World, az egy fikciós, tehát igazándiból nem magyar. Van a Modern Sári puszta, ami hát elvileg igen, de gyakorlatilag ja, meg a Farming 14-es mapot Farming 14-es mapot hozta még át. Ez a három van neki. De ebből igazándiból egy, ami magyar, ugye a Modern Sári puszta. De kicsit ilyen, tehát kisebb jóval, mint ez, úgyhogy... Na, de egyébként Biga Papa akkor így hosszabb távon, ha egy ilyen nagyobb projektbe beleállt volna, akkor csinálhatott volna egy ilyen kicsit nagyobb mapot. Nem, egyébként itt ugye, amit már régen beszéltünk, hogy egyszerűen a modellezések, a textúrák, az új dolgoknak a összeszedése, beszerzése az, ami sok idő, mert gyakorlatilag ezek a régi modellek, amik már ilyen FS15 óta benne vannak a játékban, már borzalmasan csúnyán néznek ki, és azokat kell lecserélni. Mert randák, ennyi. Na, bepakoljuk először lemérjük, mert itt van egy mérleg. Úgy álljunk rá, hogy minden rajta legyen. Nézzük, mit mutat a mérleg. Kérem szépen, ez 12.927, tehát 13 tonna kb. Jó. És akkor itten van a síló, kipróbáljuk a sílót is. Ugye jelenleg nincs benne semmi. Ez lesz az első, amit beleborítunk. Feltéve, hogyha beleborítjuk így. Na, mehet bele. Az első adag búza. És ott is van. Na, búza. Tehát ugye ez egy ilyen általános síló, tehát nem ilyen mindent bele lehet önteni, hanem ilyen szemes, ugye cirok, meg ilyesmi, napraforgó szója, kukorica, és egyébként a tejnek meg ugye valahol van még tárolója, meg hát a szalmának is, és még ugye trágya meg iszapot is tudunk tárolgatni itt-ott.
Még megyünk üríteni, mert még bőven van benne húza. Egyébként meg ugye magára itt a World Recordra, meg a speedrunokra ugye annyira nem fekszik rá az ember, mert gyakorlatilag ugye vannak erre dedikált játékosok, akik csak ezzel foglalkoznak, és egyszerűen annyira sok időt tettek már ebbe bele, hogy őket lehetetlen megelőzni. Tehát itt maximum annyi lehet, hogy fölkerülni a listára, és akkor ott van fönt az ember, de olyanokkal versenyezni, akik éjjel-nappal ezt csinálják, és mindent fejből tudnak, kennek, vágnak, azt nem lehet. Tehát nem is az a cél. Aztán nem tudom, hogy ha úgy bejönne a dolog, meg mit tudom én, akkor lehet, hogy van még más játék is, amit ugye az ember szívesen így megpróbálna. Hát ha valamiben jól, vagy jó helyezés sikerülne elérni. Rengeteg mindent speedrunolnak egyébként, úgyhogy lehet válogatni bőven a játékok közül. Elég nagy ez a föld egyébként. Darabig el leszünk, mire learatjuk. Elég szomorú. Miért? Hát figyelj, igazándiból ezekkel pont, hogy például olyan játékokat, amikkel már régóta nem játszik senki, életben lehet tartani, mert speedrunolják. Hát figyelj, szerintem ez egyébként tök jó most igazándiból az, hogy mire használják, hát játszanak vele, hát figyelj. Ki az ügyesebb, kinek jobban adja, ki az RNG. Ennyi, hát most igazándiból aminél vannak ilyen pontok, amiket el lehet érni, azt mind lehet speedrunolni. Hát rengeteg ilyen játék van, amit speedrunolnak. Szerintem egyébként tök jó dolog. Most természetesen hát azt játéknak hívják. Hát figyelj, most most ennyi erővel akkor az olimpiai játékok az mi? A idő ellen versenyeznek sportolók. Olimpiai játékok. Na, hát most az játék? Hát focizni, akkor minek fociznak, hogy a EBVB minek van kilő több gólt, vagy rúg több gólt? Hát ugyanez a kézilabda, meg minden, hát most figyelj, játék. Gyakorlatilag professzionális játék, így van. Tehát nem az a pötyögős, hogy na, végigvittem a játékot, mit tudom én, 50 óra alatt, hanem minél gyorsabban, minél hamarabb, különböző feltételek szerint. Ebben szerintem semmi íze nincsen egyébként. Most természetesen nem minden játék alkalmas erre, mert például, de hát látod, most farmingban is van bálapakolás, meg mit tudom én, e-sport. Egyébként ez azért ez egyébként azért jobb, mint az e-sport, mert ugye az e-sportban általában egymás ellen játszanak az emberek, és azért ott keletkeznek feszültségek. Itt igazándiból a saját magad ügyessége által, tehát az idő ellen versenyzel, hogyha jobb eredményt érsz el, mint a másik, mert ügyesebb vagy, jobban jön ki. De tele lett ez a kombány, nem figyelek, csak a számjár. Akkor te kerülsz ott föl a első helyre a listán. Szerintem ezzel egyébként semmi baj nincs, legalábbis engem nem zavar, úgyhogy... És hát azért valljuk be őszintén, hogy most mit nevezünk játéknak. Tehát a legegyszerűbb telefonos játék, ahol csak nem tudom, húzogatni kell ide-oda, az is játék, meg a
legnehezebb ilyen Dark Souls játékok, ahol agyvérzést kapsz, mire az első bosson túljutsz, mert egyszerűen annyira nehéz. Szóval, ugye, kinek mi a játék? Valaki chillezni szeret, van, aki tryhardkodni, hogy minél nehezebb, annál jobb. Mindenki eldönti, hogy mit akar. De egyébként ez ugyanaz, mint a Guinness rekordok. Most igazándiból olyan idétlen Guinness rekordok vannak, és mégis hát valaki tart ebben meg abban rekordot, érted? Egy tudom én, legtöbb hotdogot ki tudja megenni, vagy a legtöbb, mit tudom, üdítőt, vagy sört meg inni, sörvirsli versenyt tessék. Szóval igazándiból az ember ez egy ilyen vetélkedős fajta. Azt meg lehet minden. Traktorhúzó versenyt tessék. Na hát most traktorhúzó verseny, ott is versenyeznek. Szóval na mindegy, én ebben nem találok semmi kivetnivalót. Sőt, hát pont most ugye azért is mondtam, hogy én is gondolkozom rajta, hogy meg kéne nézni, hogy biztos egyébként, hogy sokkal nagyobb az arcom, mint kéne, mert most az, hogy játszottam egy pár órát vele, meg kicsit kedvet kaptam hozzá, ezt nem jelenti azt, hogy egy rohadt jó játékos vagyok a Factorióban, mert igazándiból biztos, hogy nem. De kíváncsi lennék, hogy például nullától a első rakéta kilövésig mennyi idő alatt sikerülne, mondjuk mit tudom én, 6 óra, 8 óra, 5 óra, 4 óra, nem tudom, és akkor meglátjuk, hogy mit lehet ebből kezdeni. Engem úgy érdekel, hogy adná ki. Aztán, ha teljesen borzalmas, akkor hát szembesül az ember azzal, hogy nem feltétlen olyan jó, mint gondolta, de lehet, hogy mondjuk mit tudom én, sikerülne egészen jó időt elérni, akkor úgy azt mondaná az ember, na egy kicsit rá kell gyakorolni, meg lefarag belőle itt-ott, és akkor mert hogy még jobban. Tehát ott ugye nem az a lényeg, hogy milyen nagy bázist építesz, meg egyszerre hány csillió dolgot gyártasz, hanem minél hamarabb lőd ki azt a rakétát, mert akármi, nem tudom. Mert a alienek a fenekedben loholnak és bele fognak harapni. Ezért minél hamarabb ki kell lőni a rakétát. Ennyi. Meg ez most valami új. Tehát igazándiból ez emiatt is egy picit érdekel, hogy kipróbálni valami újat, hogy ebben úgy meg mérettetni magad, hogy nagyjából mennyi idő alatt sikerülne megcsinálni. Hát de figyelj, pont arra alkották meg, hogy igazándiból úgy játsz, ahogy te akarsz. Tehát az is gyakorlatilag most játszhatsz úgy, hogy csak majd valamikor kilövöd a rakétát, mert addig építkezel. De most tessék, egyébként ott van a Minecraft is, annál is speedrunolnak, és ott is gyakorlatilag csinálhatod úgy, hogy chillezve felépítesz mindent, összeszeded a gyémánt-cuccot, a kardot, fölencsantolod, kaja, pia, poti, aztán majd egyszer letévedsz a sárkányhoz és megölöd, és akkor tök jó. Van, aki meg ugye arra megy, hogy minél hamarabb összeszedje a dolgokat, és akkor irány a sari, aztán megölje, és akkor game over, és akkor aki hamarabb, az az első. Ennyi. Szerintem ez nem problémás. Természetesen kell hozzá, hogy szeresse az adott játékot az ember, mert régen néztem a Mexican Runnert, ő nagyon sok ilyen játékot speedrun és tart is nagyon sok játékban világrekordot. Hát azért, na nekem ahhoz nem lenne idegrendszerem, hogy egy-egy játéknál beletegyek 5-10 ezer tryt, hogy minél jobb időt összeszedjek, tehát az biztos, hogy az nekem nem menne. De ilyen téren meg lehet próbálni én szerintem. Na, viszont a felét már bőven learadtuk, úgyhogy nem sokára végezni fogunk. Jó, tele vagyunk. Nem tudom, hogy félre még a
pótkocsiban én szerintem tele van az is már majdnem. De a fér bele még pár liter, akkor bedobjuk. Ó, még bőven. Na. Megfordulunk. A jó öreg MTZ-vel. Csak egyébként az a baj a Factorio-val, hogy általában azért nem... Tehát 3 óra alatt végigvinni azért az nem könnyű, és ugye én általában 3 órát szoktam streamelni, tehát nekem az időkeret az, ami eléggé érdekes, tehát pont ezen gondolkoztam, hogyha... De egyébként mindjárt meg is nézem a speedrun.com-on. Na. Kijelző felvétel, és akkor ugye mi a Factoriót keressük, ami itt is van, és ugye én azért néztem, ebből is többféle van, de nekem azt hiszem a default settings kell, tehát amikor csak simán, szimplán végigvisszük a játékot, és ebből ugye 2 óra 19 perccel tartják a világrekordot egyelőre, és nézegettem itt a zászlókat, van egy magyar srác, a Dexa Metasan, ő 4 óra 48 alatt vitte végig 2 évvel ezelőtt. Na most, hogyha ugye sikerülne előtte megcsinálni, akkor ugye megelőzném az első magyart. Ezen kívül, hogyha sikerülne ugye 7 óra 25, hát azért legalább a legutolsót megelőzni, akkor sikerülne fölkerülni a listára, vagy hát valószínűleg föl lehetne kerülni utána is, de ugye az a baj, hogy az meg már túlmutat az időkeretemen, tehát ugye 3 óra egy stream, úgyhogy, és hát a magyar srácnak is, aki azért biztos, hogy ügyes volt, majdnem 5 óra volt kilőni a rakétát és végigvinni a játékot, úgyhogy ez egy érdekes dolog ilyen szempontból, hogy most mennyit kéne ahhoz gyakorolni, hogy 3 óra alá levigyem, mert szerintem nem nagyon sikerülne, úgyhogy nem tudom. Szia Milka, hello, hello, üdvözöllek. Mi a helyzet? De majd meglátjuk, nem tudom. Egy biztos, hogy egy végigjátszást majd mindenképpen szeretnék, mert az mondjuk egy 2-3 streamből meg lenne. Tehát most ugye rámenni arra, hogy minél gyorsabban kilőni azt a rakétát. És akkor megvan a játék, és legalább akkor kiderül, hogy na mennyi idő alatt sikerül. Úgyhogy... Meg hát egyébként is most eléggé szeretek játszani a Factorióval, úgyhogy... Na, mehet be a következő adag búza helyére. Láttam a Raid Shadow Legends-es videódat. Óhó! Hát kérlek szépen Milka, nagyon későn érkeztél, mert a Raid Shadow Legends-et azt nem akarok neked hazudni. Valamikor március vagy április környékén abba hagytam, vagyis pihenőre tettem, mert úgy éreztem, hogy nagyon-nagyon sokat kell vele játszani ahhoz, hogy napi szinten fenntartsam az akkontomat. Úgyhogy jelenleg nem játszom vele. Túlságosan kevés olyan hőst nyitottam, akit szerettem volna, pedig rengeteget nyitottam. Tehát már nagyon kicsi fejlődés sikerült elérnem, és úgy éreztem, hogy inkább jegelem a játékot, mert egyelőre nem bejövős a téma. Nagyon pénzéhesek lettek, milliókat kéne rákölteni, hogy tudjál haladni, én szerintem. Hát Tamás, igen, csak tudod, az a baj, hogy azt ugye van ilyen mérő, ahogy megy a számláló, hogy hol tartasz, és azt szeretik egyben csinálni.
hogy, hogy egyben látszódjon, ugye a videó nincs megvágva, meg stb. Tehát megvannak ennek a feltételei is, de egyébként pedig én is úgy gondolom, hogy azt úgy egy húzamban nekiállsz, és akkor na végig tolod, és akkor az úgy fókuszálva talán sikerül. Én újra kezdtem most 49-es. Na, és hát mesélj a Raid Shadow Legendsről. Hogy állsz benne, milyen hőseid vannak. Most így megmondom őszintén, hogy én igazándiból, amit akartam, nagyjából elértem abban a játékban, tehát PvP-ben jól álltam, 100-as szint megvolt, több mint 10 millió powerem volt, vagy mi az, tehát a összchampionjemnek ugye az energia, vagy szintje, nem is tudom, tehát ilyen elég jó klánban voltam, viszonylag a könnyen mentek már a klánbosszok, stb. Sőt, még az új helyeken is nagyjából tudtam haladni, de megmondom őszintén, hogy már annyira a régi contentnek nem láttam értelmét, tehát most farmoltad a sárkányt, és akkor 500 lootból egy hajó volt. Az új helyekről kellett volna teljesen öltözködni, kulcs championok nélkül nem tudtál úgy haladni, hogy meg tud oldani a dolgokat, tehát nem volt Lilitum, meg nem is tudom, tehát nagyon-nagyon fontos lett volna, hogy legyenek olyan hőseim, amik nagyon brutálisak. Szóval én úgy éreztem, hogy nem szeret a játék, nem adott olyan hősöket. Egy párszor nyitottam még sárdokat, és na mondom, köszönöm szépen, napi 3-4 órát el kell azzal tölteni, hogy letoljál benne mindent, és nem haladsz előre semmit, úgyhogy mondom, én szerintem elértem a maxot, úgyhogy én pihentettem a játékot, úgyhogy abba is hagytam. Valamikor április környékén, úgy emlékszem. Egyébként jó a koncepció, csak az a baj, hogy ugye az endgame content az nagyon érdekes és nehéz, szóval nehéz úgy játszani a játékot, hogy nem haladsz előre. Na hát ez a másik, hogy az elérhető dolgok, amikor ilyen tournamentek vannak, ott sem tudsz haladni, tehát a free-to-play nem igazán játszható annak a játéknak az a része, hogy free-to-play-be sajnos. Nekem volt még Ancient Championom is, ha jól emlékszem, de nem annyira tett hozzá sokat, hogy lett volna értelme. Tehát mondom, ha nincsenek meg azok a bizonyos hősök, amik kellenek, semmit nem ér a izéd akkuntot. Tehát mondom, ott van több mint 10 millió power, 100-as vagyok, rengeteg hősöm van, és már nem volt kit fölhúzni, tehát most egy 25. szart healert nem volt értelme, vagy egy másodikat, ugyanabból, amikor azok a csempek meg nem voltak meg, akik kellettek volna. Nem volt Chriscam, nem volt Lilitum, most így fejből nem is tudom még kiket mondjak, de kulcshősök nem voltak meg egyszerűen. De már nem is érdekel, úgyhogy ki volt mindenki könyvezve, ki volt minden maxolva, tele voltam minden szarral, de abba hagytam, mert nem éreztem úgy, hogy van ennek értelme. De egyébként még a mai napig sokan játszanak, aztán majd lehet, hogy egyszer visszatérek hozzá, mert úgy lesz, hogy kicsit visszanézek, de nem annyira hiszem, hogy jelenleg ennyi időt el szeretnék tölteni a játékkal. De majd meglátjuk. Azért játszottam még a Hero Wars-szal, az is ilyen, az mobilos, aztán van PC-re is. Sőt, egyébként eredetileg úgy terveztem, hogy így a streamek közben a Hero Wars-szal játszok majd, és akkor itt közben lesz egy kis fél óra játék mondjuk, azt lepörgetem itt, és akkor streamben benne lesz, de elmondom, mindegy, nem szakítgatom így meg a streameket, ilyen plusz külön játékok. A külön streameket meg nem akarok neki dedikálni.
Pedig egyébként az is jó a Hero Wars. Ez is egy jó játék. Lehet szépen a hősöket ott is tápolgatni. Meg is vagyunk. Egyébként telefonon most az izéval szoktam még játszani a Survival IO, vagy mi is a neve a játéknak, egy ilyen kis hősös, hogy van egy hősöd, és akkor jönnek körbe, támadnak mindenhonnan, aztán le kell őket csapkodni. Még azzal néha játszogatok, az kb. Annyi, úgyhogy... De most ezek így pihentetve vannak. Se nem raidelek, se nem Hero Wars-ozok, úgyhogy... De valamikor nem is tudom mikor, évelején csináltam talán, hogy 2024-ben megírja még játszani vele, ugye a Raiddel, de hát megmondom őszintén, hogy most úgy érzem, hogy most nem. Most nem éri meg. De én egyébként mondjuk mondom, úgy hagytam abba, hogy amit akartam nagyjából, azt elértem, úgyhogy nem maradt olyan túl sok minden benne, amit... Sőt, ha jól emlékszem, még sikerült magam felverekednem arénában a platinába is, úgyhogy még az is megvolt, hogy nem csak arany 5-ben voltam végig, hanem még a platinum vagy platinába is fölugrottam egyszer. Igaz, hogy csak rövid ideig, de voltam fönt ott, úgyhogy... Az is egy ilyen pay to win játék. Tehát a nagy bálnák, akiknek van pénze, azok tudnak benne haladni. És napi szinten akár 100-200 dollárokat is elszórnak rá. Van, aki csében vesz fegyverkinézetet, vagy skint, van, aki meg arra költ rengeteg pénzt, hogy egy ilyen játékban a elsők között legyen. Egyébként én is ismertem ilyet, magyart is, aki rengeteg pénzt költött ilyen játékokra, és általában mindig ilyen első helyeken volt a különböző játékokban. Watcher of Realms. Hát figyelj, ja. De például én a VOD-tal is így vagyok, hogy ugye a World of Tanks-szal is már nagyon régóta játszom, több mint 10 éve, de azzal is csak néha. Tehát valamikor játszom vele, aztán most is pihenőben van, múltkor játszottam vele egy hónapot, most pihen. De nem fogom ott hagyni úgymond, tehát ha már annyi mindent elértem benne, meg költöttem rá egy keveset. A Raidre is valamennyit költöttem, mert azt hiszem talán Madame Series volt, akit valahogy kicsit rá kellett valamennyit költeni, hogy meglegyen, még ott az eleje fele, és az egy nagyon jó champion volt, meg még most is az. Aztán utána már kinyitottam őt Void Shardból, de azt hiszem rá valamennyit költöttem, mert kellett, már nem is tudom, hogy volt, de muszáj volt, hogy meglegyen, és az nagyon sokat számított nekem. Úgyhogy ja, na, ügyítsünk, mert mindjárt tele vagyunk. És akkor mehet a harmadik adag is egyébként. És én szerintem fogunk vásárolni csirkéket, mert engem az a csirketelep érdekel. És akkor megnézzük majd, hogy mennyi csirkét lehet ott tartani. Van már 16 000 liter búzánk, úgyhogy teljesen jók vagyunk. Hát és ez az utolsó csík oda-vissza, úgyhogy mindjárt elkezdjük. Remélhető, hát ha bár nem biztos, hogy bele fog férni a kombányba. Majd meglátjuk, mert eléggé, már több mint félig van. De mondom, a Raidre visszatérve, free-to-play-ben azt én szerintem nem lehet játszani ezt a játékot, mert
Mert arra rá kell költeni egyszerűen. Annyira hát most nem mondom azt, hogy pénzéhesek lettek, de úgy van kialakítva a játék, hogyha nem költesz rá, akkor de aztán várhatsz arra, hogy vagy óriási nagy szerencséd van, de akkor meg szerencséd volt, azt ennyi. Az meg megint más tészta. Úgyhogy... Hát általában igen, egyébként ez így van, Leander, hogy a free-to-play játékok egyébként a legdrágábbak, tehát amit játszhatsz ingyen, azok szoktak lenni a legdrágábbak. Tehát például most megveszel egy farmingot, vagy egy faktóriót, vagy Minecraftot, vagy mondhatok bármit igazándiból, játszhatsz fel, ameddig akarsz. De ami free-to-play, azokra lehet a legtöbbet költeni. Lásd Raid, lásd VOT, a Hero Wars is ilyen, arra is lehet nagyon sokat. Meg sorolhatnám. Tehát... és két dolgot megkülönböztethetünk. Az egyik az, amikor nem jár előnnyel, hogy te költesz a játékra, tehát például csak skineket tudsz venni, tehát kinézetet, meg ilyesmit. De a pay to win, ugye, tehát amikor fizetsz azért, hogy nyerhess, tehát például a VOT-nál a legjobb tankokat ugye meg tudod venni pénzért, vagy a raidben tudsz venni dolgokat, és akkor erősebb leszel sokkal. Tehát nagyon-nagyon sok ilyen van, és egyébként azt szeretik a legkevésbé az emberek, de hát mégis játszanak vele, mert... Hát de mi most a csében nem mindegy, hogy milyen az AK-47-esed, vagy tehát... Mert nem is tudom... Például egyébként azt megmondom őszintén, hogy a VOD-ban, tehát a VOD-ban a 3D skinek azok borzalmasan jól néznek ki. Tehát alapból is szépek a tankok, de ezek a 3D skinek, amiket rátoltak. Ja, és egyébként például ez a raidben is már volt, tehát lehetett ilyen különböző kinézeteket szerezni nekik, venni is. Még arra azt mondom, az is jó, mert az nem pay to win, tehát most nem attól fogsz nyerni, hogy szebben néz ki a hősöd, vagy másik ruhában van. De... egyébként megmondom őszintén, nekem is számít az, hogy úgymond hogy néz ki, mert ugye azt nézem, és nem mindegy, hogy mit nézek egész nap, vagy ha játszok vele. Tehát, hogy ha most azt mondom neked, hogy itt van ez a nem tudom, Combine, és akkor lehet venni hozzá 1 euróért, most mondtam valamit, egy Chili-Willy tök jó és nekem azt tetszik, akkor meg fogom venni, mert nekem ez a kedvenc Combine-om, jól néz ki, és akkor rá fogom, hogy hívják volna, érted? Rakni, és úgy fogom használni. Tehát az ilyen vizuális, olcsóbb dolgok, azok annyira nem problémásak én szerintem, mert saját magadnak teszed kellemesebb a játékot, most mondjuk úgy. Na, berakjuk a vágóasztalt, vagy rárakjuk a vágóasztalt a cuccra, és akkor behúzzuk ide hátra. Majdnem fölborult az egész is. Behúzzuk ide hátra a tanyára, vagy a TS-be. FS-be lennének droppok? Hát egyébként megmondom őszintén, ha igen, lehetne, tehát de mondjuk itt nagyon meg kéne gondolni, hogy csinálod meg, mert ugye nem mindegy, hogy a dolgozása milyen, mert gyakorlatilag a modok ingyen vannak. Viszont hogyha beraknának csak, mint például most az FS25-höz lesz valami arany New Holland CR11, vagy nem is tudom, valami ilyesmi. Tehát, hogyha beraknának speciális kinézetű modokat, mint például ugye itt vannak a DLC-s cuccok, akkor én biztos vagyok benne, egyébként nem is ide akartam menni, hanem a másikban, amint így átmegyünk. Igen, előrendelőknek, akkor biztos vagyok benne, hogy igen, ez földobná nekik a játékot, és néznék a Twitch-et a droppok miatt, mert most gondolj bele, tényleg egy ilyen aranyszínű CR11, vagy bármi más, vagy például egy ilyen jó kis megpimpelt quattrak, ami tök jól néz ki, mennyire menő már, érted? És akkor csak azoknak lenne, akik hogy hívják, foglalkoznak droppokkal. No. Valahogy de beállunk.
Hát így is azért sokan veszik meg, tehát azért a farmingnak az utóbbi években elég jó ez a social media térnyerése, tehát nagyon sokan ugye azért a játékot azt nagyon sokan népszerűsítik, én is ugye amiket csinálom, ezeket a shortsokat, videókat, meg egyébeket, tehát azért van community, rengetegen foglalkoznak vele, úgyhogy azért nem véletlen, hogy rámentek erre a Giants-nél is ez a partnerprogramság, meg stb. Tehát azért rengetegen játszanak a farminggal. Szépen kiépítették. Aznapra Szabit vették ki? Hát megmondom őszintén, nem tudom, mert volt ma olyan, hogy nem igazán úgy működött a legelején, sőt a szerverek azt hiszem biztos, hogy nem is mentek, tehát single playerbe lehetett játszani, de minden más kb. Halott volt, úgyhogy. November 12, azt hiszem egy keddi nap. Majd meglátjuk. Estére már biztos, amikor streamelek, akkor már játszható lesz. Úgyhogy... Hát oké, hogy szólóba tolod, de hogyha nem fog benni, mert nem tudom, hogy most milyen rendszerű lesz, hogy azért csatlakoznia kell a... Tehát hót egyedül is fog menni, azt nem tudom. Majd meglátjuk, hogy alakul. Na, akkor nézzük meg, hogy milyen felszerelésünk van itt a szalmának az összeszedésére. Estére már biztos játszhatsz vele, úgyhogy... Hát ha Szabit vették ki, akkor éjfélig játszhatsz. Nem, hát voltak már ugye ilyen indulásbeli problémák játékokkal, hogy valami mégse stimmelt. Előfordulhat. De reméljük nem lesz ilyen. Na, ehhez a művelethez szerzünk majd egy másik trakeszt. Nem ezt fogjuk hajtani. Ezt egyelőre itt hagyjuk. És akkor ugye több megoldás is van, akár le tudjuk bálázni valamelyik, mik vannak itt? Micsoda bálázók vannak, kérem szépen. Steamen 18-19 körül. Ja, hát egyébként igen, tehát ugye aki CD-n veszi meg, az szerintem már hamarabb tud vele játszani, ha megkapja, ha megérkezik, vagy nem tudom. Ugye akkor vannak a Steam-esek, nem tudom, Collector's Edition-nel, hogy ez hogy megy. Ez 120 lőrés, úgyhogy azt most nem erőltetjük, az 90. Nézzünk meg egy ilyet, mondjuk egy case-t, mit szóltok hozzá. Legyen egy ilyen körbálázó, és akkor ehhez nézzünk egy... Nem is tudom, hogy milyen trakeszt. Nézzünk egy ilyen MTZ-t. Giants-es kódod van? És a karonos kódot használtad a megvásárláshoz? Na, nézzük, hogy itt milyen traktorok vannak. Ez jó széles kerekekkel rendelkezik. Egyébként jó lenne, hogyha értenénk, hogy mi van odaírva oroszul. Kéket vegyünk? Egy ilyet, ha? Ez nagyon jó, nem? Marha jól néz ki. Egy kerekű, vagy 3 kerekű. Hát figyelj, igazándiból ezek közül lehet válogatni. 80, 82, gumihevederes. Legyen 80-as? 82-es? 6 kerekű? Mi ez legyen? Ez hogy néz már ki, te? Be se tölt. Jézusom, nem, ez izére való. Ez nagy trélert húzni való. Nem is tudom, hogy itt van-e olyan, amit el tud húzni, vagy be van-e rakva hozzá. Nem, nincs is berakva mellé. Lánctalpas? De nem már, hát ez is hogy néz már ki?
tök idétlen. Szerintem... Ne, csúnya. Ne, legyen egy sima 80-as. Na, nézzük akkor. Mit lehet itt? Fú, gyönyörű. Legyen 105 lóerő, az jó, az kerék maradhat. Tető, ezek micsodák, ja, ezért súly nem kell. Ablak lerácsozva, nem, tetőelrendezés. Tök mindegy, gyári, modifikáció. Súly lehet egyébként az elején, lámpa nem kell. Egy ablak, kis ablak, de ott legyen rajta olyan kis ablak, az tök jól néz ki. Fűtés kell vele? Nem, meleg van kint. Plusz tartály, úristen, nem is látni tőle semmit. Frontloader nem kell. Sár, gumis izé legyen rajta, legyen, az jól néz ki. Tükör. Ó, kell picike tükör, nagyon jó. Szám nem kell, nem kell. Zászló. Nem tudom hol van, de mindegy. Jó, szerintem a többi meg jó, úgyhogy színek meg egyéb dolgok. Na! Ez legalább akkor megy a Combine-hoz. Na, ott van egy warningunk, egy BR6090. Ja, azt szerintem a izéhez van a bálázóhoz, és ráadásul ez még azt hiszem modhubos is, tehát warningos a modhubos, érdekes. Na, várjunk, mert ez le fog érni. Igen, így le kell kicsit hajtani, így kb. Reméljük, hogy jó lesz. Jó. Egyébként rendsódról nem tudom, hogy milyen van bent. Rendforgató, mert azt hiszem lett berakva valami. Ja, hát igen, ez van bent, de mindegy, most nem húzzuk össze. Végigmegyünk a sorokon, az kész. Ez a szép kék MTZ. Ez is jól néz ki egyébként. Megint megyünk a földúton. Menjünk belülről. Ez egyébként nem tudom, de ez a 25-ben is benne maradt, hogy így ha belső kamera nézetbe kapcsolsz, akkor így beakad a játék egy pár másodpercen. 25-nél is váltottak kamerát, és így ugyanúgy megállt a játék, szóval ez nem tudom mitől van, de borzalmasan rossz. De csak az első váltásnál, tehát utána már instant, tehát azonnal vált. Tehát nem tudom az első az miért van, hogy így. Lehet, hogy valami kódsort rosszul írtak meg, hogy sokat kell tölteni ott még az elején, vagy a fene tudja. Na, szóval én amondó vagyok, hogy visszatérve a faktórióra, hogy mondjuk 2 adásból szerintem sikerülne a rakétát kilőni, ugye az 2x3 óra. Az azt jelenti, hogy 2 stream alatt talán sikerülne kilőni a rakétát, hogyha csak arra fókuszálna az ember. De hát aztán nem tudom így a speedrun mennyire sikerülne, mert hát azt 3 óra alatt kéne megoldani, és az úgy nem tudom. És az a baj ugye, hogy itt a sok gyakorlás kellene, hogy az elején milyen rendszereket építsen ki az ember, tehát benne legyen a kezében ez a sok-sok gyár alkatrész, mert különben meg... aha, na gyerekek, ez így valami eléggé érdekes. Így majdnem nem tolja magát, de most talán jobb egy picit. De egyébként tök jó lenne, hogyha ott fönt a listán fönt lenne a Karon gameplay is, és akkor rajta lennénk a listán, hogy na, sikerült ennyi meg annyi idő alatt megcsinálni. Na hát... Na erről beszéltem, hogy most látni lehet, hogy ez is bugos valamiért, tehát ez a bálázó már is nem jó. Ne kérdezzétek, hogy miért, de valamiért nem jó. Nem tudom, hogy mennyire
Kéne ezt leengedni. Hát de mi? Ennyire? Hát így meg nem fogja felszedni. Vagy így. Így is felszed, hogy a levegő belóg. Érdekes. Mert gyakorlatilag a levegő belóg. Tehát ott a levegőben van a kerék. Na mindegy. Úgyis mindjárt tele az első, vagy hát meg lesz az első bála. Nem tudom, 5000 literes? Aha, 5000. Ki lehet dobni az elsőt? Elkészült az első. Köszönjük szépen. Ezeknek ez az egy hátránya, vagy meg kell velük állni, és ki kell őket dobni. Nem egy sima kocka bálázó, hogy csak hátul kipottyan, aztán mehetünk tovább. Sajnos. De most nem akartam a izéval a klasszal szenvedni, úgyhogy ahhoz valami nagyobb, legalább egy közepes traktor kellett volna, úgyhogy. Most egyébként ezek a nagyon pici traktorok a menők, amik ilyen 30-40 lóerősek és ilyen régi fajták, ilyen 60-70-es évekbeliek, ilyen szépen lekerekítettek, ilyen Ursus, meg Zetor, meg nem is tudom, ilyenek a menők most, azokat hozzák ki nagyon a modhábra, és ott is sokan nyomatják ezt a retro vonalat. Rotikapa, az azért annyira nem. Na mehetünk. Nem tudom, jó sok bála lesz szerintem. De jó, hogy van sok olyan mod, ami ilyen retro, mert az ember legalább válogathat közülük. A modernek azok úgyis benne vannak a játékban, tehát modernet az automatikusan belerakja a Gen Software, tehát igazándiból túl sokat azt nem kell modot csinálni én szerintem, mert tele van vele a játék. Itt a retrók a kérdésesek, ugye, főleg azok, amiknek a licenszét nem tudták megvenni, mert vagy nem lehet, vagy valami probléma van vele, mint például akár ugye az MTZ-k is, tehát nem igazán van MTZ, nem megvehető, vagy nem tudom, nem licenszelhető. Úgyhogy itt igazándiból ezekkel van a probléma, hogy ezek kérdésesek. Azon gondolkozom, hogy vegyünk-e majd merlót, és azzal szedjük össze, vagy próbáljuk valami trakeszra felhúzni a homlokrakodót, és azzal főpakolni majd a bálákat. Kész a kövi. Aztán majd akkor majdnem 30 000 liter búzánk van, lemegyünk ide a csirketelepre, és akkor veszünk majd jó sok csirkét, mert egyébként meg pénzzel ugye tele vagyunk, és akkor legalább felhasználjuk a búzát is. Átmegyünk a falun, megnézzük. Kíváncsiak egyébként mikorra fog kijönni a map, tehát a modhában mikor jelenik meg, mert szerintem lassan már 2 hete megkaptam egyébként Pazortól a mapot, úgyhogy azóta már volt elvileg valamilyen hibajavítás is rajta, vagy pár apróság, mintha úgy emlékeznék, hogy kellett rajta egy-két dolgot javítgatni. De majd meglátjuk.
Nem tudom egyébként a FSH modding csapattal, hogy mi a helyzet, vagyis hát, hogy tudom, hogy nem csinálnak a 22-höz semmit, de hogy a 25-höz fognak-e? Arra kíváncsi lennék, hogy lesz-e, terveznek-e valamit, vagy végleg befejezték. Egy mapot csinálhatnának majd a 25-höz valami jót. Vagy valaki más, aki úgy érzi, hogy meg tudná csinálni valami jó kis mapot. Biztos nagy igény lenne rá. Még egy készen van. Egyébként nem tudom, hogy vállalatöltőt biztos, hogy nem raktunk be, tehát mondjuk ez itt van, erre föl lehet majd pakolni, akkor erre fölpakoljuk. Majd a Merlóval szerintem. Ja, már csak egy baráti társaság, értem. Hát akkor... Akkor ennyi volt. Akkor ők már nem fognak. Akkor nem tudom. Akkor nem nagyon hiszem, hogy... Hát vagy nem tudom, igazándiból még ott van Bigapapa, vagy Pazor. Majd meglátjuk, hogy közülük lesz-e, aki a 25-be akar, vagy tud-e, vagy szeretne csinálni valamit, majd kiderül. Valami magyar map azért jó lenne. Abban biztos vagyok egyébként, hogy lesznek ilyen áthozások, tehát a 22-ből, most már 22-ből, amit majd tudnak, valószínűleg azt át fogják hozni, csak hát ugye az megint nem ilyen modhub minőségű lesz, meg hát valószínűleg lesz vele probléma, de hát majd meglátjuk, hogy mi lesz a felhozata. Egyébként én tisztában vagyok vele, hogy nem egyszerű feladat, mert rengeteget kell vele melózni. Főleg, hogyha olyat akar az ember csinálni, ami minőségben ott van. És főleg anyagot kell hozzá gyűjteni. Szóval nem egy könnyű dolog. Hát elvileg amikor nekem kijött róla a videó, hogy egy első látásra, azt hiszem ott írták a kommentbe, hogy már vissza lett küldve, javítva egy-két aprósággal. Tehát igazándiból akkor most egy olyan másfél hete kb. Lett újra beküldve. De nem tudom. De hát majd meglátjuk. Nem tudom, hogy most milyen gyorsan kell. Egy-két hónap, mire kikerül egy mod. Azért az jó sok idő. Jó, hát mondjuk most már ugye crossplay van, nézni kell mindenre is, konzolra, PC-re, meg hát főleg, hogy ugye konzolra is kijön, tehát rendesen le kell tesztelni. Hát nem tudom, majd meglátjuk. Szeptember? Hát lehet. Hát igazándiból november 12-én jön a 25, úgyhogy akkor ha szeptemberben kijön, akkor még tudunk vele játszani azért egy-két hónapig. Igazándiból szeptember, október, aztán utána már jön is a 25 elvileg. Meg gyakorlatilag is. Na, és közben
Ugye arról volt szó, hogy nekünk kelleni fog majd ezt a merdát. Ennek egyébként lehet, igen, választani a színét. Autoloading no straps. Ez egyébként milyen bálát tud? Ja, ez csak a picit tudja. Straps no autoloading headrek. Szerintem az nekünk nem kell rá. Jó, kell egy ilyen. Meg kell a merlónk. Úgy emlékszem, hogy a merlót azt... igen, itt van merló Turbo Farmer. Hátsó csatol az kell hozzá. A gumi ez mindegy. Tervezés. Az a súly az egyébként lehet, hogy jól jön rá. Felni szín. Jó. Oké. És ugye ehhez kelleni fog egy... Ez teleszkópos, nem? Várjál, teleszkópos targonca? Igen, teleszkópos targonca. Nem tudom, hogy hol van az a villa. Homlok. Ez mi? Ja, ez van Fourth Streethez. Nem találom azt a bála villát, amit keresek. Ja, hogy te a 22-vel még tovább. És akkor veszünk egy simát hozzá, egy alapot. Egy sima alap bála villát. Pillanat. Na. Elvileg meg van minden, ugye? Csak ennyi kell. Hát én nagyon kíváncsi leszek majd egyébként, mert ugye addigra meg kéne venni az új gépet is hozzá, mert ezen már nem igazán fog úgy menni meg kinézni, ahogy kéne. Úgyhogy majd kíváncsiak rá, hogy fog menni az új gépen, meg milyen szép lesz. Hát igen, egyébként csak hogy mondjam neked, tehát ez olyan szempontból is lehet nézni, hogy igen, most már még drágább, mint eddig, és hogy most már sokba kerül, de igazándiból meg benne van a pénz, tehát ugye megvenni azt a rengeteg licenszet, azt a rengeteg járművet, tehát én elhiszem, hogy sokan azt mondják, hogy drága, mert nem tudom, mert a Catland Crops, meg a nem tudom mi, az sokkal olcsóbb, ja, és akkor abban van tizedannyi járgány, meg gép, tehát azért tegyük hozzá, hogy azért a farmingban azért is kerül már annyiban, mert már rengeteg minden benne van, tehát elvitathatatlan, hogy beletették azt a pénzt a játékba. Jó, hát a COD az egyébként megint más, mert ott meg viszont nincs benne. Tehát ott a cég olyan, hogy ott nagyon sokat akarnak a játékon kaszálni. Tehát valamicskét fejlesztenek, minimálisat, de tehát ott én nem érzem azt, mint a farmingnál. A farmingnál is ezt szokták mindig mondani, de hát de hát hogy tehát, hogy egyre drágább, meg nem fejlesztenek rajta se, ugyanúgy néz ki a játék, meg ugyanaz van benne, hát azért az, aki játszik vele, azt tudja, hogy nem. 80 euró 3 évre.
Már mi 80 euró 3 évre? Hogy jön ki 80 euró 3 évre? Farming. Most nem 50 euró, vagy most akkor hogy 80 az? Hogy jön ki a 80? Vagy mi ilyen passzos rendszerre, hogy... Ja. Hát nem tudom. Figyelj, igazándiból én úgy vagyok fel, hogy én úgyis mindig megveszem majd az újat, mert hát azzal játszok, tehát most... Az biztos Tamás, tehát kivárásra is lehet. Ja, hogy a 80 euró a fullos farming? Ezt én nem is néztem. Sőt, hát ott lesz a... Epic Games-en az ingyenes is majd. Tehát... Aki ki tudja várni, meg ki akarja, az... Mondom, én csak egyedül az izétől félek a hardware igénytől, mert az jóval nagyobb, mint eddig. Megküldték egyébként Leander Hunt, tehát tudom, hogy mennyi, csak nem memorizáltam, hogy mennyi az annyi, meg hogy most... Tehát igazándiból nekem a Collector's Edition soha nem játszott, mert alapvetően nem... Tehát én amit lehet, azt mindent Steam-en szeretek tartani, mert akkor nem kell vele szenvedni, tehát nincsen CD kulcs, meg külön elveszett a doboza, meg mit tudom én. Tehát utoljára CD-s játékot én szerintem 5 éve nem vettem. Tehát mindent, amit csak Steam-en van, vagy ha olyan saját launcher van, mint például a WOT-nak, vagy a Battle.net-en a Diablo, Warcraft, mit tudom én, tehát saját launcherre van. Hát kenyérpirító nem fog elmenni, az biztos. Úgyhogy, ja. 1000%. Nézd, egyébként ahhoz képest én szerintem a VOT is jól néz ki. Tehát én szerintem nem egy csúnya játék a VOT. Hát régen elment, hát igen, régen. De egyébként például amikor elkezdtem streamelni, utána is én azért vettem gépet, főleg ezt a Intel Procit témát, mert a Minecraft miatt, hogy jól menjen. Aztán ugye utána kellett a 1660, ha jól emlékszem, azt a videokártyám van, hogy menjenek azért jobb játékok is. Tehát igazán most is az van, hogy jó, még elmegy vele, de ha szebbet, jobbat akarok, akkor kell a gépcsere, mert... De egyébként én mondom, tehát hogy ha én nem streamelnék, és én csak játszanék, én biztos, hogy nem vennék ennyiért gépet. Tehát mondom, a most kinézett gép az olyan 8, inkább 850 lesz. És mondom, egy PS-t meg megkapsz már olyan 253 ért egy fullost. Úgyhogy én biztos, hogy nem vennék ennyi pénzért gépet, mert egyszerűen rohadt drága. A videokártya árából kijön a full konzol, mert körülbelül olyan 250 körül van egy videokártya, egy 40-70. Szuper. És egy komplet gépet, tehát a komplet PlayStation-t kapsz érte, amiről ugyanúgy már nem kell beledobni a PC Master Race. Ennyi egyébként én is, tehát most nem azt mondom, hogy nem, de na, érted. Már nem kell beledobni a CD-t meg a DVD-t, mert gyakorlatilag netről letöltöd és ott van rajta, úgyhogy ennyi. Egyébként én régen is voltam, mert nekem volt konzolom is. Én a PlayStation-on, a PSX 1-en imádtam játszani, vagy hát PSX-en.
Imádtam játszani Residenteket, Silent Hill, Future Cup, ilyen lövöldözős volt. Csomó jó játékom volt egyébként. Akkor volt egy időszak, amikor nem annyira erőltettem a PC-t, inkább konzolon. Tök jó volt, hogy rezgett a PlayStation-nek a kontrollere, akkor történt valami, mit tudom én, akkor úgy berezgett, és úgy tök fasza volt. Szóval az is egy jó időszak volt azért. A PSX az nagyon pörgött. Imádtam rajta játszani. Sőt, tényleg, én azt mondom, hogy ha nem streamelnék és nem kellene videót vágni, meg felvenni, meg streamelni, én biztos nem vennék PC-t, mert rohadt drága. Úgyhogy figyelj, hogyha azt mondom, hogy megveszed a PS-t 3 kilóért, de azt sokat mondtam, és még veszel 2 kilóért egy óriási nagy tévét, ami gyönyörű és 100 centi fölött van, 120 centis is akár, 2 kilóért, akkor is fél milliónál jársz, és még vehetsz egy rakásjátékot, és akkor is olcsóbban kijössz, mint a PC-vel. És ez csak a PC-ken monitor nincs benne, csak mondom, tehát monitort azt nem veszek, mert majd akarok, de arra nincs keret. Jó, mondjuk a PC-re sincs, de... Na, ez a bála elég rosszul viselkedik, nem akar. Na végre. Na jó, egyelőre itt hagyjuk, aztán csináljuk tovább, mert... Magyar leasing. De hát egyébként, ha te is régi PC-s vagy, akkor tudod, hogy általában 5-6 vagy 4-5 évente cserélni kell a PC-t, fejleszteni, mert egyszerűen ennyit tudnak, úgyhogy nem többet. Sajnos. Van, amikor elég csak egy videokártya csere, de nem minden esetben. 7 éves korodtól van PC? Na, az igen. Az nice. Hát azért évente, 2 évente nem kell, tehát azért most figyelj, nézd meg, hogy nekem is a 1066-ot most cserélem rá 4070-re. Vagy 1060, bocsánat, 1060, nem 1066. Tehát azért eltelt legalább 5-4-5 év, úgyhogy nem kell azért 1-2 évben. Vagy 1-2 évente. Ja, most már fel kéne állni? Tényleg egyébként elnéztem az időt. Na, hogy is vagyunk, a szünet? Egy pillanat, és már emelem is a színvonalat, meg az asztalt. Kösz Tamás, hogy szóltál. Muszáj lesz állva tolni, mert tényleg még a végén itt elgémberedek teljesen. Egyébként én szerintem ez egy nagyon jó ötlet volt még mindig, hogy így ilyen asztal be lett szerezve, és állva lehet játszani és streamelni. Egyébként szoktam is, tehát tényleg nagyon sokszor, sőt van, hogy úgy jövök ide, hogy na most akkor nem is ülök le, hanem egyszerűen már alapból megemelem az asztalt, és akkor állva csinálom. Tényleg sokkal jobbat tesz az ember gerincének, hogy állva csinálja a dolgokat, és akkor nem görnyedik meg ül végig, hanem föl tud állni, és akkor kicsit legalább még több kalóriát is éget az ember így állva, mint ülve, úgyhogy frankó az egész. Egyébként én nem akarok hazudni, valamikor 88, nem tudom már pontosan, mert nem ma volt, de az a lényeg, hogy még a 90-es évek előtt beindult ez az egész játék téma, mert valamikor 88 után már
jött ugye a Famicom, vagy a Kamu Nintendo, tehát már ott lehetett tévén játszani, de volt már Commodore is, meg kezdetleges PC-k is. Azt tudom, hogy olyan 92 környékén, vagy nem is tudom, most ezt sem emlékszem pontosan, de az már biztos, hogy ilyen 90 után valamikor már, amikor kijöttek a Wolfenstein, meg a Doom, meg ezek, akkor már volt PC-m, meg legtöbb ismerősömnek is valakinél mindig toltuk vagy a Wolfensteint, vagy a Doomot, de előtte is rengeteg PC-s játékkal játszottam, mert már előtte is volt PC-m, de nem olyan, tehát ilyen fekete-fehér monitor, tehát a jobb játékok nem mentek, csak ilyen régebbiek, doszosok, de már akkor is toltuk, meg toltam, és csomó játékot, ilyen lemezes játékot szereztem, és már nem is emlékszem, hogy... De már akkor ugye az ember fejleszgette a gépet. Pentium, nekem a legelső az 286-os volt, 286-os, és nem is tudom, azt hiszem 1 MB RAM volt benne, és ilyen Herkules fekete-fehér monitorunk volt, és ilyen szar PC doszos játékok mentek rajta, amik már nem is tudom, hogy mik a nevük. De ilyen pixelhalmazok voltak kb. De tök jót játszottunk vele. Hát most figyelj, egyébként ilyenek, mint a Titus the Fox, meg nem is tudom, rengeteg ilyen Prince of Persia, az tuti ment, tehát annak azért nem kellett olyan gép, mint a Doomnak. Most így, ha nagyon megelőtetném magam, akkor visszaemlékeznék. Volt legalább 8-10-20 játék, amivel így az ember tudott játszani. 286, MX 386. Egyébként igen, tehát ott nálunk is úgy volt, hogy így az ember 286, akkor utána 386, 486, és akkor utána jött a Pentium, vagy már nem is tudom, hogy volt, és akkor 133, 166 MMX, 200, 233 MMX, utána már jöttek ezek a álló processzoros Intelek, meg Celeronok, tehát rengeteg gépen volt nekem is, abban az időben dolgoztam is ilyen helyen. Akkor volt, hogy több gépünk is volt már, mert az ember szerzett valami kukagépet, ilyen második gépnek, csak hogy legyen. Azokon már elment ilyen Command & Conqueror, meg Red Alert, az a HO-ba játszottunk, meg Starcraft, szóval Diablo 1, úristen, Diablo 1 mekkora volt. Rengeteg Doom-ok, Quake-ek, Quake 1 is nagyon pörgött, szóval rengeteg játékkal játszott az ember, és rengeteg PC-je volt, úgyhogy... És hát akkor ezek nem voltak olcsó dolgok. Colin McRae Rally? Nem is tudom, voltak mindenféle rallik, meg Gran Turismo-t PS-en nagyon imádtam. Az fantasztikus autós játék volt, Gran Turismo 1-2. Terep 2, azaz, a terep az mindenhol, az minden gépen ment, mindenhol, még az iskolában is ment, ott is lehetett vele. Pokoli szomszéd, na az már kicsit később volt, azt hiszem. Én lehet, hogy azzal is játszottam. Nem tudom, mert akkoriban az ember nagyon sok mindennel szeretett volna játszani, de nagyon sok minden meg nem ment a gépén. Tehát azért egy kicsit máshogy volt régen. Commandos, Unreal, fú, nem tudom, Duke Nukem 3D, atya úristen, mekkora volt az is. És ez úgy volt, mint egyébként régen a régi VHS filmekkel, mert aki régen VHS filmeket nézett, azaz Duke Nukem 3D. Azt tudja, hogy volt, hogy egy filmet 10-20-szor is megnéztél, mert ugye ott volt a VHS, és megnézted, tévében nem ment semmi, és meg kellett nézni. És a régi játékok is ez volt, hogyha végigvitted a Duke-ot, akkor az volt, hogy végigvitted, és megkezdted is még egyszer előről. Volt ez a Redneck Rampage, amikor ilyen vidéki suttyokkal kellett, Blood, meg nem tudom, rengeteg, millió egy játékkal játszottam már akkor is, úgyhogy... És tényleg az volt, hogyha végigvitted, akkor vagy újra kezdted és kezdted előről, vagy egy másik játékkal, de akkor azzal is játszottál, tehát sokkal másodjabb volt, mint ugye most a játékok, meg a gamingelés. Hát a Duke Nukem az is fantasztikus volt.
és akkor már volt, hogy a Doomhoz például volt ilyen szerkesztő, és akkor próbálta ilyen kezdetleges pályákat csinálni, és akkor utána már, amikor így kijöttek ezek a 3D gyorsítós cuccok, mint például a Half-Life, akkor aztán azzal meg éjjel-nappal. Meg a Csé. Emlékszem, a Csé az valami 1000 éves PC Guru CD-n volt így az első verziója, ami így egy rakás szerencsétlenség volt, de volt két gépünk, és ki tudtuk hálóba próbálni, és tök jó volt egymást ott lövöldözni, mit tudom én, azt utána meg úgy beindult a Csé, ugye akkor már mindenki tolta. Szóval COD 2, na, hát igen, onnantól már nagyon, nagyon megindult COD-ok, meg nem is tudom, tehát rengeteg. Tehát igazándiból végig kéne menni a játékok, hogy mikkel játszottam, egyszerűen nem tudnék, mert annyi van, tehát borzalmasan sok. Kezdve ettől a régi, ilyen 286-os korszaktól. Meg hát előtte is azért volt. Sok játék egyébként, ami Commodoron volt, az volt PC-n is, például a Street Road. Én a Street Roadot imádtam, az egyet-kettőt. A autót megvetted, a lepusztult szartot, tuningoltad, versenyeztél, lett több pénzed, meg autód, meg mit tudom én. Imádtam a Street Roadokat például. Fantasztikus volt. És akkor még a legelőször nem is volt hangkártyája az embernek, csak a speaker ott és ennyi volt a zene, öcsém. Tehát így, és tökre örültél neki, hogy valami ott pittyeg, és akkor És ezzel szemben, meg tegyük hozzá, hogy ott volt a Super Nintendo, mert volt Super Nintendóm is, ott voltak például a Donkey Kongok, azok Silicon Graphics-os játékok voltak, és olyan gyönyörűek voltak, hogy elbújhatott mellett az összes akkori játék. Tehát a Nintendónak már akkor tök szép játékai voltak. Na hát a NFS-ben volt a Porsche Challenge vagy mi, azt imádtam, ott csak Porsche-kkal lehetett versenyezni, de tök hangulatos volt. Na mindegy, szóval ja, így a emlékek jönnek vissza, azt az ember rájön, hogy mennyi mindennel játszott, mennyiféle játékkal. Rengeteggel. Most meg hát már most meg annyi játék, hogy egyszer nem tudsz mindegyikkel játszani, mert annyi van belőlük, úgyhogy meg nem is minden megy az ember gépén. Ja, hogy mennyire öreg? Hát figyelj, most jó, hát egyébként igen. Hát figyelj. Öregszünk. Hát amúgy nem. Az biztos, hogy nem ismerik, úgyhogy... De hát figyelj, akkor is megvolt az, aki idősebb korosztályot, és akkor mi ez a hülyeség, ez a játék. Volt, akit akkor sem érdekelt, vagy most sem érdekli, tehát ez... Ki hogy érzi, hogy örege vagy sem? Hát azért hogy mondjam, az idő vasfoga az mindenkin meglátszik, tehát... Hát jó. Azért már én sem vagyok 20 éves is 22 évvel ezelőtt voltam, szóval azért megérzem. Csontok érzik, hát meg minden az embernek sajnos elkopik, elhasználódik. De az emlékeink megmaradnak. Szép emlékek. Úgyhogy ennyi. Hát egyébként igen, tehát ez régen egyébként ugye úgy volt, hogy általában az emberek, aki tudott, az olvasott, és akkor ugye ezeket a könyveket, történeteket, meg stb. Úgy átélte, és akkor tök jó, meg mit tudom én, akkor ugye most sokan ugye a filmeket, stb., de ugye aki játszik, annak meg ugye ott vannak ezek a játékbeli történetek. Tehát most bármelyik játékot mondhatnám, de például akár egy Doomot, ha végigviszel, ugye ott is van a történet. Tehát ha nem csak úgy játszol, hogy na most csak bemegyek lövöldözni, vagy egy Resident Evil, vagy egy akármicsoda, bármelyik játékról, ha beszélünk, mindegyiknek van története, van hozzá lore, már amelyiknek jól ki van dolgozva, és úgy átéled, és benne vagy, és akkor mész és csinálod, és az egy olyan élmény, ugye, és akkor emlékszel, hogy igen, emlékszem, nem tudom hol, nem tudom mikor, és akkor itt amik történtek, és úgy azt azért úgy átéli az ember. Ja, csak azért is. Jó van, Tamás, hát így kell hozzáállni, ennyi.
Szóval én is emlékszem, azért nagyon sok könyvet olvastam, és ott is azért tényleg megvan, hogy az ember akkor ugye elképzelhet, és akkor ott van, és akkor mit tudom én. De a játékokban is ugye meg tényleg ott vagy, és akkor látod, és akkor ugye végigvitted, vagy elmesélték neked azt a történetet. Például a Serious Sam is tök jó volt, az is egy ilyen lövöldözős játék volt, Left 4 Dead, ezek már kicsit később voltak. Meg hát a World of Warcraft, azzal rengeteget játszottam, ott is nagyon sok dolog volt, ugye történés. Szóval van. Meg hát vannak ezek a játékok is, amikor ugye nem nagyon van Battlefield. Nem is tudom, abban volt azt hiszem a 1942-es, azért a második világháborús, én azt szerettem nagyon. Meg hát aztán van olyan játék, amiben ugye nincsen, például egy VOD-ban is, csak gyűjtöd a tankokat, azt lövöldözöd, ott nincs olyan történetszál, amire ugye annyira emlékeznél, de hát azzal is sok időt eltölt az ember. És akkor farmingnál is megkérdezik, hogy te és ezt a 4-5 ezer órát, azt mibe tetted bele? Hát figyelj, itt a földön rohangáltam lefelé, és vagy szántottam, vagy arattam, vagy vetettem, vagy báláztam. Na hát a GTA, fú, azt emlékszem a legelső GTA-val, amikor elkezdtünk játszani, ugye az felülnézetes játék volt, és már akkor ilyen durva dolgokkal volt tele, hogy lelőhettél másokat, meg fölrobbanthattad, meg kocsit lophattál, szóval ilyen gangsterkedős volt a dolog, és rengeteget játszottunk vele. Tehát a GTA 1-en rengeteget, akkor jött ugye a GTA 2, azzal is utána rengeteget, és hát ugye az is még felülnézetes volt, és a GTA 3-tól már ugye ilyen 3D-s volt, és akkor onnantól kezdve már kicsit máshogy nézett ki a dolog, de rengeteget. Na hát az RTS-ben jó sok. Jézusom. Igen, a Vice City, sima GTA 3, San Andreas, 5-be is én is több száz órát raktam, az is nagyon frankó, az 5 is egyébként. Majd a 6-ra kíváncsi vagyok, majd hogy milyen lesz. A GTA sorozatban is több ezer órán van nekem is, tehát fantasztikusan sokat el lehetett velük játszani, úgyhogy ember megcsinálta a küldetéseket, ide menti, oda menti, autót loptál, meg lelőttél mindenkit, meg fú! Hát a 6 az valószínűleg eléggé next gen shit lesz, tehát igen, valószínű. Azt nem tudom, hogy a 40-es szériával hogy fog menni, remélem jól, mert ugye azt szeretnék venni 40-70-est. De lehet, hogy addigra, mire kijön, addigra már az 50-esek kint lesznek, majd meglátjuk. Egyébként nekem sok minden kimaradt ilyen szempontból, majd ezeket is valamennyire szeretném pótolni. Én például a Witcherrel sem játszottam, a Witcher 3-mal, azt is végig kéne egyszer vinni. Az is egy nagyon jó játék, és kimaradt. Például azt a párom megvette és játszogatott vele, de ott van a Cyberpunkot is szeretném majd egyszer végigvinni, de azt is már inkább az új gépen, mert max grafikával akarok rajta, vagy vele játszani, nem ilyen éppen, hogy csak elmenjen kategória. Tehát vannak olyan játékok, amiket szeretnék végigtolni, és hát remélem, hogy eljön majd az idő, amikor... A Witcher 3-at egyébként meg is vettem a nyári leárazásokkor Steamen, úgyhogy az megvan. A Cyberpunkot azt hiszem nem vettem meg, lehet, hogy meg kellett volna, most már mindegy. De ezek a játékok nekem nagyon kimaradtak. Most van ez a Horizon, amivel a párom játszik, az egy gyönyörű játék, de az is csak egy vadonatúj gépen megy el, annyira szép, és annyira nagy gép kell neki. Hát majd lehet, hogy egyszer azt is, majd meglátjuk, nem tudom. Most ugye egyébként is az van tervben, hogy igazándiból azért szeretnék újabb játékokat is kipróbálni, meg játszani velük, meg végigvinni, de majd meglátjuk, hogy halad ez a projekt, meg mi lesz, mert majd meglátjuk. Embernek rengeteg sok terve van, és hát nem igazán. A Crew a The Crew az egy nagyon jól indulós játék volt, aztán utána én is először azt hittem, hogy atya úristen, én ezt meg fogom venni, és mennyit fogok vele játszani, aztán végül nem vettem meg, és nem játszottam vele. Nem tudom.
Forza Horizont viszont azt például nagyon szerettem. A 4 és sokat játszottam. 5-tel is, bár az 5-öt azt úgymond közösen toltuk párommal, mert ő megvette, azt akkor egy a konton egyszerű versenyzett egyszerén. Azt én magamnak azért is nem vettem meg már az 5-öt, mert azt nála már szinte kijátszottuk. Az is egy rohadt jó játék, és rohadt jól néz ki, meg minden, úgyhogy... Ja, hát majd nem tudom, a 6, nem is tudom, hogy hol fog játszódni. Japánban, nem is tudom. Hát nem tudom, még nem játszottam a Cyberpunkkal, de majd akarok. Egyszer annak is eljön az ideje. Ja, hát egyébként a Forza az jó szerintem még egyedül is, tehát jó, persze lehet többen is játszani, de igazándiból el lehet vele lenni egyedül is, úgyhogy ez így se jó, úgy se jó. Mindegy, főrakjuk valahogy. Forzát azt nagyon eltalálták, tehát ez a free roam, hogy mehetsz amerre akarsz, és tényleg tök jó verdákat lehet venni, kereskedni is úgymond, tehát eladni. Nagyon, nagyon bejövős az a játék, a Forzákat nagyon szeretem. Nagyon eltalálták. Majd meglátjuk abból is a 6. Egyébként ez jól is ment. Tehát az viszonylag még ahhoz képest, hogy milyen a szépsége a játéknak, ahhoz képest még jól is ment ezeken a gépeken, ami nekünk van. Igen, a Forzában az a jó, hogy ilyen nyílt világ, ugye, és ott ha bármerre is mész, valaki mindig fogott versenyezni. Például amikor le voltak értékelve, ugye hát ha játszol vele azért ilyen 100-as szintet tök hamar el lehet érni, és amikor le volt értékelve, és játszottunk, akkor rengetegen jöttek ilyen ilyen 5-ösök, 10-esek kis új játékosok, akik akkor vették meg a játékot és kezdtek el játszani. Úgyhogy, ja. Majd meglátjuk abban is a következő milyen lesz, reméljük, hogy jó. Bár azért ezeknél már a jelenlegi részek bizonyítottak, úgyhogy nem hiszem, hogy nagyon el tudnák rontani. Kell a szép grafika, jó helyek, jó autók, a rendszer az meg én szerintem jó. Tehát jó ki van találva a dolog. És az például kontrollerrel rohadt jó játszani. Az például ott nagyon frankó kontrollerrel, mert pont arra van, úgyhogy arra való. Azt nem muszáj egérbillentyűzettel. Na. Jó, egyelőre most ennyit viszünk, szerintem. Aztán meglátjuk, hogy... Lekötözzük. Ezt egyébként el kéne adni. Egyébként egyetlen egy játékban volt csak szerintem jobb. Sanyi bácsi az azt hiszem itt van, igen, beviszik hozzá eladni. A Gran Turismo-ban volt egyedül jobb ez a verseny. Az összes közül, tehát a Forzánál is jobb. Ott meg kellett csinálni a licenszet, hogy lehessen vezetni. És ha megvolt a jogsid, akkor mehettél versenyezni különböző kategóriákban autókkal. És annyira nem volt gáz benne, hogy tényleg csak úgy nem mehettél, hanem mindig meg kellett csinálni azt a jogsit, ahol versenyezni akartál bizonyos kategóriákban.
és rohadt jó volt, ott is voltak ilyen rövidebb versenyek, de ott is volt ilyen 50 körös Laguna Seca, meg nem tudom milyen izéken versenypályákon, és rohadt jó volt az a játék. Én nagyon imádtam a izét Gran Turismo, de hát azt hiszem az csak PlayStation, tehát az PlayStation only, úgyhogy. De ettől függetlenül a Forzát azt nagyon eltalálták. Az ember mindig keveri a két betűt, a Forza Horizon, vagy Forza Horizon. Azért ott is, amikor veszel egy olyan sportkocsit, ami megy ilyen 400-zal, és ilyen, nem is tudom, milyen egyedi sportverdák vannak jó drága milliókért, és akkor kimész az autópályára, aztán meghúzatod neki. Azért az adja rendesen. Na vigyázzatok, járókelők, mert bálavillával vagyok, aztán csúnya vége lesz a találkozásunknak. Hát voltak igen olyan jogosítványok, amiket rohadt nehéz volt megszerezni, mert nem csak abból állt, hogy ide, mit tudom én, mennyi egy kört, és akkor nyerd meg, vagy A pontból B pontban, hanem voltak ilyen, hogy például föl kellett gyorsítani, meg kellett fékezni és megállni bizonyos helyeken, tehát elég komoly feladatok voltak, amiket meg kellett csinálni. Na, kerestünk 5242 eurót. Nagyon jó. Persze, időre ment. Tehát nem is tudom, hogy volt, ugye, volt egy szakasz, és akkor ugye föl kell, mondjuk mondok valamit, föl kell gyorsítani 200-ra, és utána volt egy, azt hiszem talán 2 piros vonalon belüli rész, amibe bele kellett fékezned, és azon belül kellett megállnod, meg ilyenek. Tehát volt, amivel ott szenvedett az ember sokáig, és nem úgy voltam csak, hogy na, megszerezzük ezt a jogsit, azt akkor kész, és akkor megvan, hanem oda kellett magad tenni rendesen, hogy sikerüljön, úgyhogy. Ja, de ettől függetlenül szerintem nagyon jó volt, és ez egy picit hiányzik is mostani játékokból, hogy például ez a jogsi szerzés. De, vagy hát lehet, hogy a mostani Gran Turismo-ban is benne van, nem tudom, mert ugye nincsen PS-em, nem Gran Turismózok, úgyhogy rövésem sincs, hogy jelenleg mi van benne. Na, és akkor most egyelőre itt hagyjuk a bálákat, mert el akarok menni most már a csirkéket megvenni. Kíváncsi vagyok, hogy néz ki itt a csirkés téma azon a csirketelepen. Mert 2 akkora csirketelep van ott, hogy mint az állat. Viszünk oda nekik búzát. Na, ezt itt hagyjuk egyelőre, köszönjük szépen. Hát igen, az autós játékok királya volt. De az a vicc egyébként, hogy minden benne volt. Hát igazándiból nem tudtál olyat mondani, ami ne lett volna benne. Benne volt millió egyfajta autó, benne volt millió egyféle pálya, és ott is volt minden, tehát éjszakai, nappali, vizes, havas, téli, tehát minden volt benne, én úgy emlékszem. Az a rengeteg jogosítvány, az a rengeteg tuning, az a rengeteg állítási lehetőség, tehát tényleg egyszerűen, mert megvolt nekem az 1 meg a 2, sőt a mai napig megvan PS-re, PSX-re. Egyszerűen fantasztikus volt. Tehát az nem egy olyan játék volt, hogy játszottál vele fél órát, azt elég volt, azzal hetekig lehetett játszani, mire mindent megcsinálta. És tényleg szépen lassan haladtál előre, úgyhogy nagyon jó ki volt találva akkoriban. A grafika is jó volt, szerintem. Na, mehet az a búza. Kemény 8000 liter. De egyébként, ha belegondolunk, akkor most ilyen a Forza kb. Kivéve ezeket a jogsis, vagy ezeket a
Tehát a jogsi az úgy hiányzik belőle, mert nagyjából a többi az úgy benne van. Tehát a koncepciója én szerintem jó a Forzának. Már nem tudom, a 4-ben volt a saját bizniszed, a taxis biznisz, ha jól emlékszem, 5-ben már talán nem volt. Tehát mondjuk egy ilyen kicsi dolgot belerakhatnának, hogy legyen egy kis ilyen kis passzív pénzkereseti lehetőség, vagy valami biznisz, amit csinálhatsz, mert... De egyébként ez a ilyen show műsoros, tehát mint az 5-ben van ugye, hogy beugrattok, meg repülő, meg mit tudom én, ilyen látványos dolgok, ez embertelen jó és nagyon hangulatos, úgyhogy ez nagyon jó meg van csinálva, én szerintem az 5 a Forza. Úgyhogy... Na, nem megyünk be a Móra tankolni, mert drága az üzemanyag. Meg még tele a tank majdnem. Hát majd a 6-ra kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz, hol lesz. De egyébként az is Microsoft játék, tehát igazándiból tök minőségi és tök jó, tehát ha akarnak, akkor tudnak azok. Csak hát nem mindig akarnak, vagy nem tudom. Hát egyébként van ugye a Forzának ez a motorsport, a Forza motorsport, amikor csak pályákon kell versenyezni. Az sem rossz, de az ugye teljesen másról szól. Tehát itt ez a free roam rendszer, hogy ugye mehetsz amerre akarsz. Ez nagyon jól el van találva, úgyhogy... Fajtaleletek is egyébként jól ki vannak találva. Meg ugye az egész, tehát... Igazándiból nem lehet az embernek egy rossz szava se rá. Na! Nézzük, hogy... Egyáltalán be fogunk-e férni a járgányunkkal. Aha. Ez a simán ellöki a izét, trak ezt a kapu. Nem szarozik. Na, beférünk. Igen, erre nagyon oda kell figyelni, hogy ezek a kapuk általában kifele nyílnak. Na, nézzük meg, hogy ez egyébként a mi tulajdonunk? Tehát így... Nem is a miénk. Jó. Remélem beférünk ide póttal. Habár nem kell, mert oda kell. Na, vegyünk akkor egy kakast mindenképpen. Egy nekünk elég, és akkor 1000 darab fér el, hallod? Azt a betyár mindenit. Akkor vegyünk, vagy 1x60. 2x60. Jó. 120. Még ez az ajtó is nyílik, tök jó. Na, itt van 121. És azt nem tyúklegelő, azt mondja, hallod? Ez az épület is ugyanaz egyébként? Vagy ez már egy másik? És ez nem is funkcionál. Mert erre nem ír semmit. De szerintem ez ugyanaz lesz, mert itt is vannak csirkék. Ott bent rohangálnak. A pici kotkodácsok. Aha, itt is vannak, jól van. Jó, hát akkor 4 épület, és... Na nézzétek meg, ez is milyen jól néz ki egyébként. A csatorna fedél. Szóval 4 épület, és van benne több mint 100 csirke. Jó, egyébként a másik oldalon is mindjárt meg fogjuk majd venni. Igen, 1000 darab a 4-ben, tehát egyben akkor 250 fér. Ja. Hát jó, hát most egyébként... De egyébként 1000 darabnak jó is ez, tehát tényleg azért itt aztán lehet 2000 darabot tartani a 4-4 épületben. Ekkora csirketelepet ritkán lát az ember, főleg egy ilyen pici napon úgymond. Na, beborítunk nekik 8000 liter búzát, aztán átmegyünk a másik oldalra, és ott is veszünk csirkéket, jó?
Arra vagyok kíváncsi, hogy például a tojást hova rakja majd ki. Remélem ez azért egy darabig elég lesz nekik. Még ha nem is olyan sokáig. Na, trigger pont, oké. Okay. Hallod? Hát... Ennyi? 750 liter? Ez lófügy. Ebből tudjuk őket etetni egy darabig. Terve rendesen, ja. Csak mondom, arra vagyok kíváncsi, hogy hova dobja majd ki a... Ohohohoho, tojást. Na most már akkor álljatok meg, jó? Köszi. Kösz. Bocs. Bocsi. Gondolom ez is kifele nyílik, úgyhogy nem állunk ide elé. És akkor... vásároljunk itt is egy kakast, hogy azért egy legalább legyen. Nem 60-at, csak egyet. Igen, és akkor ebből meg 2x60. Jó. És akkor nekik is beborítunk kaját, ezt megtekerjük az időt, hogy mennyi az annyi. Kíváncsi vagyok, hogy mennyit fognak termelni, meg hogy szaporodnak, meg egy-két napot eltekerünk. Meg hogy mennyi tojást termelnek. Ezeknek is... Hé! Na most ezt nem értem. Ezeknek miért ment be több? Na, látjátok? Már van valami különbség. Most ez... Na, tessék. Tehát azért mondtam, hogy ugye eddig nem teszteltünk semmit, de nézd meg. Azon az oldalon 5000 liter ment be 120 csirkére. Ezen az oldalon 700, vagy a másik oldalon 750 liter ment be 120 csirkére. Tehát valami nem... Lehet, hogy ez volt például az egyik hiba, amit javítani kellett, nem tudom. Arról nem volt szó, hogy milyen hibát kellett javítani. Na, tekerjünk el egy napot legalább akkor. Nézzük meg, hogy... És ott van a délben Ott volt a délben a harangozás. Megnézzük, hogy mi történik egy nap alatt. Rendesen nyomják a csirkék. Na, legyen pont dél, hogy harangozzanak. Nyomják rendesen. Na, kedves csirkék, mutassátok. Azoknak igen, azoknak még maradt egy kevés. Még nem szaporodtak. De hova rakták ki a tojlit? Na jó, egy picit azért eltekerjük, mert ne hallgassuk egész nap, hogy harangoznak. Még mindig harangoznak. Na, hol vannak a tojások, gyerekek? Hova kerül kirakásra a tojás? Vagy ennyi idő alatt nem termeltek semmit? Azért van egy pár... Na, itt a shit. Egyébként itt van ilyen shit-szerűség, ugye? Pár cserép, meg ilyen vödörben mindenféle hulladék. Keresem a tojásokat. Egy nap alatt azért csak termeltek, vagy semmit? Egy nap alatt nem te. Hátsó épületben? De ott a túloldalon is van hátsó épület? Szerintem csak egy ilyen... hogy hívják akar lenni? Plusz épület, ahova be lehet állnia. Ha ez csak egy ilyen fészer, hogy a gépekkel ide beálljunk. Ez működik? Fészer-fények bekapcsolása. Aha, tehát működik a lámpa. Milyen jó. Tessék, eddig ezt sem láttam. Ez is működik, jó, zsír. Nem tudom, hogy hol vannak a tojások. Itt érdekes, mert a csirkéknél például
Ja, de ott van, 822, akkor az még nincsen egy ezres, tehát akkor még nincs meg egy... Jó, akkor mindjárt átmegyünk a túloldalra adni neki kaját, és akkor megtekerünk még egy napot. Feltéve, hogyha valahogy ezzel a csodával itt meg tudok fordulni. Mert ezen az oldalon van elég kaja nekik bőven. De a túloldalra vinni kell. Nem, még nem termeltek eleget. Pedig hát azért 120 csirke van, úgyhogy... Ott nem épület van, hanem szalmabálák le takarva. Hát de még nincs raklap, látod, mert még nincs 1000 liter. Nem tudom egyébként, hogy mennyi literesével rakja ki. Ez az oldal furcsa, nem egyforma téma. Na, de viszont akkor ezek is tele vannak, úgyhogy menjen akkor még egy nap. Eltekerünk egyet. Egy tojást is kirak, azt mondod? Jó, mindjárt meglátjuk. Na. 1536 itt lefogyott a kaja. Vannak többen, hallod? Ott írja. 120, 120, tehát szaporodtak. Vannak kis sírkék. Kot, adjunk nekik enni. Na, de ez érdekes tényleg, hogy ez az oldal ilyen keveset. Na, keresem a... Élelem 750. Keresem a tojás, gyerekek. Hol a tojás? Én nem tudom, mert 1536, 1592, tehát más mennyiséget is termeltek. De hova rakja ki a tojást? Ja, ide hátra. Ó, tehát az első épületnek a hátsó részére. Jól van. Egyébként az 1400 darab tojás egy raklapon. Tehát egy raklapon akkor 1400 darab van. Jó. Na, hát akkor most már ezt is tudjuk, jól van. Kipróbáltuk. És egyébként itt, ha jól emlékszem, akkor ugye csirkék vannak, van ugye egy lólegelő, van egy sertéslegelő, ez egyébként egy tök érdekes sertéslegelő, mert ez ugye a saját házunk kertjében van, és értelemszerűen saját ablakunk alá szagoljuk a disznó szagot, úgyhogy ez de jól néz ki. Súlymodell szerintem. Tehát itt lennek a disznók, hogyha éppen tartunk sertést, de most nem tartunk, mert nem akarjuk szagolni a büdöset. Úgyhogy az van, a tehénistáló az ugye ott van, tehát igazándiból én azt hiszem, hogy birkalegelő nincsen. Igen, tehát birkalegelő az nincsen, de azon kívül van akkor csirke, ló, disznó, meg tehén is, úgyhogy teljesen jók vagyunk. Na, mehetünk. Most pedig itt fogunk majd ezen a pici földön dolgozni a hátsó kertben. Azt föl akarom szántani, meg leszórni mésszel. Volt birkakarám? Hol van birkakarám? Ez a tehénistáló. Ez egyébként, várjál? Nem, lólegelő, tyúklegelő a kettő, sertéslegelő és tehénistáló. Nincsen birka. Nem írja sehol, meg a térképen sincs, úgyhogy az kimaradt. Fú, mekkora sor áll itt. Az kimaradt. De nem baj egyébként, bár végül is beférhetett volna, mert akkor minden állat lenne.
valamelyik üres földre akár, vagy nem tudom. Na, kérem szépen, megjöttünk haza. Mindjárt betolatunk a pótkocsival. Ugye milyen könnyű tolatni forgózsámolyossal? Na, kell nekünk eke, nem tudom milyen eke van bent. Ja, ezek vannak bent. Ahol eladtam a bálákat. Nem, az izé... Sanyi bácsinál lovarda van. Ez lovarda. Tehát itt lovat lehet. Ja. Ez a lovas téma. Na, szóval ekéből van, ezt nem használjuk. Ez nem tudom, ez 70 lóerős és 3 métert húz. Ez 50, ez 30. Próbáljuk már ki, ezt kíváncsi vagyok erre. Kész IH. Elmegyünk érte. Ez mi egyébként itt az elején? Jön ki belőle valami ezen a csövön. Mi ez a 50 köbcentis izé? Valamint ha valami 50 köbcenti lenne. Érdekes. Ja, arra. Kijött már Xboxosoknak is. Nagy MTZ80. Nem, viszont egyébként várjunk már egy picit, mert... mi a baj itt a... Nincs értesítés, vagy... Egy pillanat. Még nem jött ki, senkinek nem jött ki egyébként. Ez még mindig a teszt, amit küldött nekem Pazor. Thank you. Nem, működik, jó, nem, azt hittem, hogy valami bugos fel, de nem. Múltkor a LEGO streamnél egy kicsit elállítottak a dolgok. Hát persze, hogy állj meg előttem. Légy szíves. Azaz, egymásnak is menjetek neki. Borzalmasak ezek az autósok. És simán nekem jön. De egyébként igen, ki fog jönni Xbox-ra is, úgyhogy ha kijön, akkor Xboxon is lehet vele játszani. És ez már megint nem vált föl, nekem kell plusszal fölváltani, hihetetlen tényleg. Eddig minden tök automatán ment, most ezt nem értem egyébként a beállításokban, nincs ott valami, hogy aha. Kész. Ennyi volt. Fölborultunk. Hogy fölborultunk, hallod? Te büdös bogár. Bár szerintem inkább a izének lett volna baja. A kocsinak, de mindegy. RIP, azaz. Ennyi. Wasted, mint a GTA-ban. Ez van. Na, ebből majd kell csinálni egy klippet. Majd ha vissza lesz töltve a YouTube csatornára és kivágom ezt, akkor kell csinálni belőle egy klippet, hogy Wasted. Remélem egyébként, hogy el fogja bírni, bár egy kicsit nagynak tűnik nekem, de meglátjuk. Na, ezzel is van valami. Ez jó, mert ez ugye hátsó keréken jön, tehát szépen gurul. Nem szenvedős a téma. Azt nem tudom majd, hogy
Lehet, hogy előbb a mész szórást kéne megcsinálni. Ja, ez van berakva. Középső gombot, ha emelek, hol használjam, vagy mire? Nem csinál semmit a középső gomb. Kéne valamit csinálni a középső gombnak. Na, bemegyünk a kertkapun. És egyelőre ide félreállunk, mert akkor hozom a mész szórót. Ezzel itt tökéletes helyen leszünk. És akkor kell... Hát az a baj, ugye... Vagy hát nem baj, de ez van csak berakva. Ez 5000 literes. Szóval ehhez veszünk egy közepes traktort, nem mindig már ugyanazokat használják. Na tessék, rég használtam a ezt. Rég használtam a jó öreg Johnnyt. Ja. Nem tudom, nekem az nem igazán akart működni. Ja, ehhez kéne venni meszet. Mész 2000 liter, tehát akkor 3 kell nekem. De egyébként nem tudom, mert objektum függőleges vízszintes forgatása. Aha, értem. Jó. Nem szoktam használni. Megpróbálom fölborítani, az kész, hogy fölállítani. Ó, ennek ilyen izé van. Ilyen sárga rácsos a teteje. Ez ilyen volt. Open slider. Ja, ez hátul nyitja, csukja. Aha. Értem. Nyitva, csukva. Jó. Gyorsan fejtődjük a témát. Hát tényleg nem használom, nem is figyeltem egyébként, hogy lehet így forgatni a dolgokat. Megmondom teljesen őszintén. Na, a jó öreg John Deere. Ilyet egyébként rengeteget látni, múltkor is a benzinkuton láttam ilyen John Deere-t, ezt a 40-est. Tök jól néz ki. Bár hát kicsit már azért rozsdás meg öreg, de azért jól néz ki. A kis közepes trakesz. Bár igazándiból ez benne van gyárilag is, úgyhogy. Na, szóval akkor jövő hét csütörtökön egy Factorio végigjátszáshoz mit szóltok? Persze nem csak csütörtökön, mert még legalább, tehát én 6 órát adnék neki, hogy azt a rakétát kilőjük. De szerintem két rész alatt sikerül megcsinálni, hogy meglegyen az a rakéta. Na, itt viszont ugye le kell engedni azt, és akkor most kell bekapcsolni. Nem tudom, ez milyen szélesen szór, hát nem túl szélesen. Jó van. Egyébként ez kezdőföldnek tök jó itt a kis házunk mögött, úgyhogy
Szerintem teljesen korrekt, hogy egy ilyen kis földön kezdhetünk itt hátul. Főleg ilyen retro gépekkel, hogy nem kell egyből nagy. Bár egyébként az is ott, ahol dolgoztunk fönt és arattunk, az sem volt túl nagy, tehát az a 6-os. Viszonylag jó földek vannak, és a árak is egyébként egészen jók, tehát nem annyira drága, de viszont nem is annyira olcsó, úgyhogy... De eleje egy picit ferdelett, de majd kiigazítjuk. És egyébként visszatérve a konzolokra, meg régi PC-knek, stb. Én egyébként nem csak PS-en, még előtte is ezen a Famiconon, vagy Kamu Nintendón, vagy kinek hogy tetszik, ilyen sárga kazettás Nintendón. Ott is rengeteg játékkal toltam. Például volt egy ilyen Nyankees nevezetű macskás játék, ami ilyen nagyon megelőzte a korát, mert rohadt jól ki volt már akkor találva. Gyakorlatilag egy ilyen platformer-szerűség volt, de harcolni is kellett. És úgy nézett ki a játék, hogy a karakterednek lehetett venni különböző fegyvereket, és különböző helyeken, mapokon, térképeken ezeket használni is kellett, mert nem tudtál túljutni nélküle. És erre külön még minigémek is voltak, amikkel tudtál olyan pontokat szerezni, amiből meg tudtad vásárolni ezeket és fejleszteni. Tehát ez nem is tudom, nagyon régi játék ez a Nyankees, de egyszerűen fantasztikus volt akkoriban, és rohadtul megelőzte a korát, úgyhogy... Na, tessék, például a Contra is így van. Mai napig szoktam vele játszani, megvettem Steamen, volt egy ilyen akcióban az egész Contra pak, és rohadtul jó egyébként, úgyhogy abból is nem is tudom, rengeteg rész van, de a legjobb az alap Contra. Jó pixeles. vannak egyébként újabb részei is, meg feldolgozásai, úgyhogy... Na, kérem szépen, meg vagyunk a mész szórással. Egyelőre ezzel ki is megyünk most innen, mert nincs rá szükség többet. Csak az eredeti? Hát megmondom őszintén, hogy egyébként abból is sok fajta van. Tehát Super C, Super Contra, akkor ugye sima Contra, Contra Wars, meg mit tudom én, tehát rengeteg van, de persze hát kinek mi a kedvence. Na nézzük ezt az ekét, hogy ez mit tud. Végül is elhúzza az MTZ. Nem mondom, hogy könnyen, de elhúzza. Egyébként 10-re van állítva. Hát 15. Jó, tehát akkor egy picit szenved vele. Á, és ki is hagyja. Na azért oda kéne figyelni. Hogy ne hagyjunk ki semmit. Szenvedősen, de elhúzza azért. Na, fordulás. Még ilyenekét nem is nagyon használtam. Legalább most akkor már ezt is kipróbáltam. Gyerünk MTZ, húzzad neki! Hát figyelj, igazándiból oda van írva, hogy azt hiszem 50 lóerő, vagy mennyi? 70. Elvileg el kéne neki húzni, talán.
Jó. Ja, jó, hát persze, hát. Jó, hát figyelj, egyébként az alapeke, ami benne van, ugye ez a pici, az 12 lóerővel is elmegy, de például ennek már 85 kell. Tehát ez a hármas, ugye, ez a 5-ös, ez meg hát még több, 160. Tehát jó, persze, értem én. Bár mondjuk itt a Agromasz az 30-50, tehát nem tudom, hogy az mennyire valós vagy nem valós. De egyébként ezekből is rengeteg van, tehát ugye van, ami kisebb, van, ami nagyobb. Ennél is ugye most ilyen gyakorlatilag ugye ott van a tárcsa is, tehát most nem tudom, hogy ennek is valóban mennyi kéne. Hát amit beleírnak, jó. Azért modhabon általában nem szoktak, jó persze van ami hülyeség, meg nem is olyan mod. De azért általában úgy szokták csinálni, hogy nagyjából valós, ami valóban valós. De mondjuk én egyébként ezeket annyira nem szeretem, mert én a rippereket szeretem, azt szépen látod, hogy mennyi az annyi, az pont annyit húz, amennyit kell, és akkor szépen végigmész fel, aztán felszántod ezeket a ilyenfajta ekéket én annyira nem csipázom. Ilyet meg mondjuk eddig nem is használtam, úgyhogy. Meg nem is tudom, elvileg ugye azt mondják, hogy most már ezt használják a legkevésbé, mert hogy ilyen mélyen szántóan már nem kell szántani. Tehát elég az a ripperek, amik vannak, hogy csak úgy kicsit meghúzza, az kész. De nem tudom. Ők hazudnak, én is hazudok. Azért szépen haladunk. Lassan, de biztosan. Hát most tudod, én azt nem tudom, hogy mi volt a földben, de azt most tudom, hogy tudom, mi nem volt a földben. Most például víz, meg eső. Tehát most olyan szinten minden el van száradva, meg ki van száradva, hogy víz biztos, hogy nem volt most a földben. Úgyhogy az 1000%. Úgyhogy nem is tudom, hogy egyáltalán ezt a kiszáradt földet most mennyire lehet majd szántani, vagy van-e értelme egyáltalán, vagy nem tudom, hogy fog-e majd esni annyi csapadék, hogy azért rendbe jöjjenek ezek a dolgok. Már most borzalmas a helyzet, úgyhogy... Na, de egyébként most már, hogy így több mint 2 órája megy a gaming a mapon, egyelőre nagyon kimagasló hibát nem sikerült találni. Egyedül a csirkéknél volt az, hogy az egyik oldalon sokkal kevesebb kaja fért be nekik, mint a másikon, de igazándiból minden működik egyelőre, úgyhogy... Hát azzal azért várjunk még, hogy ősszel mi lesz, mert nem biztos, hogy lesz, de legyen, essen. Nem tudom. Majd meglátjuk.
Egyelőre nem úgy néz ki, hogy túl sok lenne. De mondom, várjuk meg a végét, legyen. Na. Bírja ez az MTZ. Nem túl szép ez a szántás, de ez van. Ennyire telik a gazdától. Olyan, mint az ökörúgyozás. Alapból Trakesz is egy picit azért nehezen húzza, meg eléggé imbolyog össze-vissza, úgyhogy... De lehet, hogy user error, rossz a sofőr. És semmi baja az ekének, meg a traktornak. De meg lesz csinálva, úgyhogy szépen föl lesz szántva. Már a fele megvan. Feltéve, ha menni akar a Trakesz, mert ha nem, akkor... Hát most eléggé küszködik. Egyébként éppen, hogy elférünk a kerítésnél, lehet, hogy inkább be is kéne csukni azt a kaput, hogy ha bár nem, mert akkor meg nem tudunk bemenni. Na, talán most sikerült jól elkapni a szélét. De nem, mert itt meg kihagyunk egy kicsit. De igen, ez a baj ezzel, hogy nem egyszerű beállni vele. Hát mindegy, most már megoldom valahogy. Jó, mondjuk ez egyébként elég hosszú. Tehát, hogyha megnézzük kétszer akkora, mint a Trakesz, úgyhogy ez nem az a pici eke. Azzal elférnék, azzal a 2-3-assal simán, de ez eléggé nagy, úgyhogy... Kicsit nagyra sikeredett. De nem baj, megoldjuk. Aha. Mi úgyis vissza kell menni oda arra a pici részre, mert az még mindig fehér fő kéne szántani. Na most már itt vagyunk, akkor lehúzzuk ezt a felét. Szépen egyenesen. Gyönyörű lesz. Szépen a kerék ott megy a ippel füves részen. Azért csak elúszott egy kicsit azért,
De egyébként nem is teljesen egyenes a föld, tehát lehet látni, hogy itt a végén is egy nagyon picit beugrik. Jó. Na, egyébként pont épp, hogy el lehet férni. Kicsivel hosszabbak lennénk, akkor már nem is férnénk el. Érdekes, mert ugye ahogy le van engedve, úgy olyan csak ippel, hogy ugye egy picit bele megy a talajba. Nem úgy néz ki, mint ami teljesen bele süllyedne, vagyis hát a fene tudja. Olyan, mintha inkább tolná maga előtt a cuccot. De valamikor ott a figyelmeztetések biztos, hogy azok voltak. Ezek a nagy oszlopok is rohadt jól néznek ki egyébként, ez is ilyen tényleg ilyen magyaros kinézet, templom is, tehát Pazor azért jól megcsinálta, jól néz ki ez a map, nekem tetszik nagyon. Hangulatos. Na, úgyhogy még egyszer azért, ha esetleg valaki nem lett volna itt az elején, hogy jövő hét kedden, ugye augusztus 20-án nem lesz stream, mert családi programon van, úgyhogy nem fogok streamelni, úgyhogy legközelebb majd csak jövő héten csütörtökön fogunk találkozni. Akkor lesz majd a következő. A videók egyébként addig jönnek, tehát 20-ára is van, jövő hét kedre is van videó. Nem is tudom, aztán talán pont Supermarket Simulator. Várjunk, mi van most? Nem? Clothing Store Simulator lesz, ha jól emlékszem. Jövő hét kedden. Úgyhogy esetleg valakinek az a játék bejön, akkor kövi rész az akkor lesz majd jövő hét kedden YouTube-on. Aztán ezt a Factorio dolgot meg még majd átgondolom, hogy... De úgymond... Ugye az előzőleg, amikor streamelve volt, ott nem jutottam el a rakéta kilövésig. Egy olyat mindenképpen szeretnék, hogy azért kilövünk egy rakétát, tehát az úgy jó lenne. Még ha a speedrunos része nem is jönne össze. Vagy nem férne bele, hogy 3 órába kb. Egy streambe, azért azt úgy szeretném egy úgymond végigjátszást. Hogy legyen már meg az a érzés, hogy na azért csak végigvittük a játékot és kilövünk egy rakétát. Na ez egybe lemenne vajon? Az a baj, hogy attól félek, hogy pont kimarad egy kevés. De megpróbáljuk. Maximum visszajövünk érte. Egy Minecrafton is gondolkoztam egyébként, ott is csak egy ilyen úgy nagyjából összeszedjük a dolgokat és megöljük gyorsban a sárkányt, tehát ott sem arról lenne szó, hogy óriási nagy bázist, meg nem tudom miket, meg nem is HC-ban, mert ugye az utóbbi HC-kban igencsak szívás volt, folyamatosan nem sikerült semmi kb. Tehát egy sima, egyszerű túlélősben megölni a sarit, mert nem nagyon játszottam a 1.20-as verzióval, úgyhogy ez most nagyon kimaradt nekem. Hát azt is meg kéne nézni egy-két részben.
Szerintem az is, ha nem is egyben, de kettőben ölhető simán a sárkány, tehát azért 2 rész alatt össze lehet szedni annyi gyémánt cuccot, még ha nem is enchantoljuk föl fúra, hogy a sárkányt könnyedén megöljük, sőt, hát végül is vas felszerelésben is meg lehet ölni a sárkányt szerintem. Nem feltétlen kell ahhoz gyémánt. Kell így. Mondjuk arra nem ártana egy enchant. De igazándiból most, mivel a 1.20-ban ugye megváltoztatták azt is, hogy a mendinget hogy lehet megszerezni, azt is sokkal nehezebb már, így az is kérdéses egyáltalán, hogy azt ki mennyire tudta megszerezni mostanában, mert rohadtul nem könnyű. Ugye külön bioméba kell menni a villagerekért, csak ők árulják, vagy mi a fene. Hát egyébként igen, tehát a világító tornyos HC az nagyon jól sikerült, az a sorozat az nagyon frankó volt, és egyébként azóta vagy tehát estem, keltem, haltam, és folyamatosan csak a probléma volt az egésszel, úgyhogy ja, az nagyon gázok a HC-k azóta. Na, kérem szépen. Hú, de benőtte itt a gaz, úristen. Gyom, közepes. Jó sok gyom van itt. Kemény. Pedig egyébként jó a HC, tehát nem is tudom hányszor, vagy 3-szor, 4-szer, 5-ször legalább nekifutottam, de valami mindig elcsesződött. Tehát lehet, hogy ott az elején semmit nem kell építkezni, még nincs az ember full gyémánt szedben, az csak utána. Tehát ha tényleg megvan a túlélés kulcsa, akkor és nem leállni hülyén. De nem tudom egyébként valamit, én múltkor úgy éreztem, mintha valamit nehezítettek volna ott rajta, mert sokkal nehezebb volt a ellenfeleket megölni. Volt, amikor robbanás ölt meg, azt hiszem, vagy leestem, már nem is tudom. Volt, amikor ledobtak dárdával, szerintem az volt, hogy 2-szer is, bár az régebben is volt. Egy biztos, hogy sajnos eléggé hülyén haltam az utóbbi időben HC-ben, és nem tudom, valahogy úgy nem éreztem rá, lehet, hogy ezért nem is kéne már erőltetni a HC-t, mert rohadtul nem megy jól a dolog. Nem is tudom, hogy utoljára hogy voltak, de az biztos, hogy az utóbbi 2-3 HC-ban legalább meghaltam folyamatosan, úgyhogy eléggé gáz volt. Volt egyébként még amikor szerveren játszottunk, és ott többen voltunk, mert Petyka is ott volt, Kriszti néni, még azt hiszem Seed, sőt még nem is tudom, talán Doxy is fönn volt. Ott Szerón játszottunk, és az volt az, amikor a hegybe volt építve a bázis. Az például nekem rohadtul tetszett, és tök jó volt. Valami hasonlót egyébként szívesen csinálnék megint egy ilyen hegybe épített bázissal, csak hát ugye az is nagyon-nagyon sok idő, mire az ember azt megcsinálja. A Trident volt a best, az még nekem is fájt. Hát igen, egyébként azzal nagyon durván keresztül dobták rajtam. Hát sajnos benne van. Úgyhogy egyszerűen nem. Na ezzel meg mi van? Nagyon jó. Imádom, amikor ez történik. Sajnos ez benne van, úgyhogy... De még mindig jó, hogy az elején haltam meg, és nem utána később, amikor már sokkal több minden lett volna. Mert az biztos, hogy akkor jobban fájt volna. Úgyhogy van az úgy. Nem tudok róla semmit. Én azóta nem nagyon beszéltem, mert nem tudom, hogy Petykáik esetleg tudnak-e róla valamit, vagy valaki, de nem nagyon láttam. Se itt, se máshol, nem tudom, hogy mi a helyzet vele. Úgyhogy Minecrafton is gondolkoztam, de valószínűleg tartom, ha lesz is Minecraft, akkor csak egy ilyen körülbelül sárkányölős, semmi extra nagy építkezős dolog nem lesz, hanem
hanem úgy gyorsan az 1.20-at is kipörgetjük, hogy meg legyen ölve a sari, aztán valami hasonló és kész. De aztán majd meglátjuk, nem tudom, hogy alakul, mert Minecraftozni is 1000 éve nem Minecraftoztam. De... Üdv, de rég voltam már erre. Szevasz Kacsa, nagyon szépen köszönöm a cheert, köszi. Hello, mi a helyzet veled? Igen, tényleg rég voltál erre, mi a pálya? Hogy vagyunk? Na, szóval tutoriálokat is lehetne csinálni a Minecrafthoz, de egyelőre azzal se nagyon volt időn foglalkozni, meg kéne nézni, hogy most az 1.20-ban mi hogy változott. Tehát a Minecraft az így fura. Sőt, igazán megmondom őszintén, még rám is írtak, ha jól emlékszem, talán Facebookon, hogy amit abba hagytam, nem Crash Landing, hanem Forever Stranded Minecraft, az lesz-e folytatva, mert hogy nagyon élvezte a kedves kollega azt a sorozatot, és egyébként én is, és már megint eljutottunk odáig ott, ugye, hogy már automatikusan a hőmérsékletet tudtuk szabályozni, és akkor volt az, azt hiszem, hogy már egyszerűen annyira nagy fájdalmaink voltak ugye a gerincsérve miatt, hogy ugye akkor abba kellett hagyni a streamelést, mert egyszerűen se ülni, se állni, semmit nem tudtam. Tehát igazándiból az is ott félbe maradt, és azt is szívesen lehetne, vagy szívesen folytatnám, de hát mondtam neki, hogy mondom, nem lesz már, mert rég volt az már, szerintem meg sincs a mentés, úgyhogy... Tanulok 1000-re, mozdonyvezető, na, ennyi, sok sikert hozzá. Hát figyelj Kacsa, csapjad neki, kellenek a jó mozdonyvezetők. Sok sikert hozzá. Na hát akkor zajlik az élet. És miért pont mozdonyvezető? Miért pont a mozdonyvezető, ami... Habár végül is nagy... Annál nagyobb nem nagyon van, maximum egy tankhajó, tehát azért a mozdony az elég... Azért az eléggé... nagy cucc, nehéz. Na! Meguntad a vendéglátást? Hát azt egyébként igen, az... Hát nem csak meg lehet unni, bele is lehet fáradni, úgyhogy igen. Na hát akkor figyelj, akkor kívánom, hogy jöjjenek be a számításaid, és minél jobban összejöjjön a dolog. Imádom a nagy dögöket. Azért mondom kb. Egy anyahajó, vagy egy tankhajó az, ami ennél nagyobb, tehát nem nagyon van már ennél nagyobb más, úgyhogy... Ja. A jó öreg mozdonyok. Ja. Jó nagyok. Na, még földobjuk ezt a bálát. Hát igazándiból még maradt egy pár, ott még 4 darab. Elég sok lejött egyébként erről a földről, úgyhogy... De így most a tesztelés után tényleg azt mondom, hogy egyelőre nem nagyon volt semmilyen probléma a mappal, úgyhogy... Igazándiból szerintem rendben lesz vele minden. Az a 1-2, ami javítva lett hiba esetleg annyiát ugye volt. Nem tudom egyébként, tényleg érdekelne, hogy a csirkéknél ez a különböző kaja mennyiség lehet, hogy ez is benne volt, hogy ez igazándiból nem számít hibának, csak egy elszámítás, aztán az végül is nem error, vagy nem hiba, úgymond. 4 méter magasan és 120-szal repeszt? Ennyi. Hát figyelj, le kell tenni ezekre a mágnes vasutakra, azzal meg több százzal repeszthetsz, úgyhogy az meg még jobb akkor. Bár az mondjuk nagyon nálunk nem nagyon van, nem is tudom, hogy az a legközelebb hol van. Talán a franciáknál van a TGV, vagy én nem is tudom, mi a neve, TGV, valami gyors vasút van, ami franciáknál. Nálunk olyan nem nagyon van, de egyszer majd csak lesz. Remélhetőleg. Jaj! A tanulás előtt minden reggel a Karon Gameplay-s bögrénből iszom a kávém az MTZ-sből. Na, hát örülök neki, hogy abból iszod a kávét. Jó, örülök, hogy mi megvan. Nem is tudom, én az egyiket
Egyiket sajnos azt hiszem összetörtem, úgyhogy sajnos ezek ilyen törékenyek, úgyhogy előfordul néha sajnos. Na, viszont a mai stream az akkor eddig tartott volna, úgyhogy 20-án akkor, ha nem is, de jövő héten csütörtökön találkozni fogunk, és meglátjuk, hogy majd még mi lesz Faktórió, vagy esetleg más. Na tessék, a szokásos, a végére érte ide, így van, 6-tól 9-ig 6-tól 9-ig itt vagyok, de hát 9-kor vége van, úgyhogy eddig tartott a mai stream. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki ma velem tartott, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és Kacsának pedig köszönöm szépen a biteket, nagyon király vagy, és akkor jövő héten csütörtökön találkozunk, addig is legyetek jók, jó éjszakát mindenkinek, szevasztok, ciao ciao.